Hare Krishna, everyone. So we're continuing with actually the final session today of the fourth canto. Folytatjuk ma, és ma lesz a negyedik éneknek az utolsó szemináriuma. So we've had 3 sessions so far. Eddig volt 3 találkozás. Flying through canto 4. Így röptébe vettük a negyedik éneket. 31 chapters in this canto. Ebbe az énekben 31 fejezet van. Canto 3 has 33 chapters, so it's just behind. Tehát a harmadik ének az a 33 versből áll, a fejezetből áll, bocsánat. And yeah, so time flies when you're having fun. Hogyha az ember jól érzi magát, akkor röpül az idő. So we will finish the fourth canto by the end of today. A mai nap végére be fogjuk fejezni a negyedik éneket. And then at some point next year, meaning 2025, we'll valamikor a continue következő évben, 2025-ben a 5-ös énekkel fogjuk folytatni. and 6 and 7, and hopefully at some point we'll finish all the way up to canto 12. És remélem, hogy így sorba szépen egyszer majd csak eljutunk arra, hogy a 12. éneket is befejezzük. Bhagavatam is wonderful. A Bhagavatam csodálatos. And I really hope that at least some devotees will have been inspired to enter into the depths of Bhagavatam more and more. Remélem, hogy sikerült legalább néhány baktát arra inspirálni, hogy mélyebben belemerüljön a Bhagavatamba. Okay, so we begin as usual with our prayers to Śrīmad-Bhāgavatam. Először kezdjük azokkal az imákkal, amiket a Śrīmad-Bhāgavatamhoz intézünk. And these prayers are penned by Srila Sanatana Goswami. És ezeket a Srila Sanatana Goswami költötte ezeket az imákat. And as usual, we do in call and response. És ugyanúgy felelgetősen fogjuk csinálni, ahogy szoktuk. Sarva Shastabdi Piyusha Sarva Shastabdi Piyusha Sarva Vedaika Satphala Sarva Vedaika Satphala Sarva Siddhanta Ratnadhya Sarva Siddhanta Ratnadhya Sarva Lokaika Drikprada Sarva Lokaika Drikprada Sarva Bhagavata Prana Sarva Bhagavata Prana Śrīmad-Bhāgavata Prabho Śrīmad-Bhāgavata Prabho Kalidvanto Ditaditya Kalidvanto Ditaditya Shri Krishna Parivartita Shri Krishna Parivartita Paramananda Pathaya Paramananda Pathaya Prema Varshyaksharayate Prema Varshyaksharayate Sarvada Sarvasevyaya Sarvada Sarvasevyaya Shri Krishnaya Namostute Shri Krishnaya Namostute Madeka Bandhu Matsangin Madeka Bandhu Matsangin Madguru Manmahadhana Madguru Manmahadhana Madnishtarka Madbhagya Madnishtarka Madhagya Maddananda Namostute Madananda Namostute Sadhu Sadhu Tattayin Asadhu Sadhu Tadayin Atini Chochatakara Atini Chochatakara Hanamuncha Kadachin Mam Hanamuncha Kadachin Mam Premna Hrit Kantayospura Prema Hrit Kantayospura. Prabhu, can you read the translation for the first? Ó Srimad Bhagavatam, ó nektár, amelyet az összes védikus szentírás óceánjából köpültek. Ó a védák legkiemelkedőbb, transzcendentális gyümölcse. Ó te, aki minden lelki filozófiai következtetés égkövével rendelkezel. Ó te, aki spirituális látást adsz a világ minden emberének. Ó Vaisnava bakták életlevegője, ó Uram, te vagy a nap, amely felkelt, hogy eloszlassa a Kali Juga sötétségét. Te valójában Krishna vagy, aki visszatért közé. So it's described actually right now in the Bhagavatam classes here in the temple. We're going through the first canto. Ugye most a templomi leckék során az első éneket vesszük. And it's the events surrounding Krishna leaving the planet. És ez arról szól, hogy Krishna
azokról az eseményekről szól, amely Krisnának a bolygóról való távozásával kapcsolatosak. And the effect on the Pandavas and other personalities when Krishna leaves the planet. És hogy milyen hatással volt ez a pándavákra, amikor Krishna elhagyja a bolygót. So there's a very nice verse which glorifies the Bhagavatam. Nagyon szép vers, nekünk dicsőítenünk kell a Bhagavatamot. And it says, Krishna swadhamo pagate dharma gyana dibisaha. Ugye ezt mondja, Kalau nashtadrishamesha puranarko dunodita. So it describes how when Krishna returned to his own dham, to the spiritual world. és tehát ő arról beszél, hogy amikor Krishna visszatért a saját honába, a lelki világba, Then he took dharma and gyan, knowledge and dharma with him. akkor magával vitte a tudást és a dharmát. And in that situation, darkness shrouded the planet. És ezáltal a bolygót sötétség borította be. This is Kali Yuga, the age of darkness. Ez Kali Yuga, a sötétség kora. There's one hope. Viszont van egy remény. There's one something which is shining light in an otherwise very, very dark age. Van valami, ami csodálatos fényt ad egy egyébként teljesen sötét korban. What is that one? Mi is az? I wouldn't say thing, personality. Who is shining light into this age of darkness? It is Śrīmad-Bhāgavatam. Tehát ez nem egy dolog, ez egy személy. Ki az, aki ezt a fényt árasztja magából? Ez a Śrīmad-Bhāgavatam. Puranarko dunodita, sun. As brilliant as the sun, Srila Prabhupada said. Srila Prabhupada úgy mondja, hogy olyan ragyogó, mint a nap. So otherwise, what is that knowledge? What is that sunlight? It is knowledge. Tehát mi is ez a bizonyos napfény, ez a tudás. It is the knowledge of an understanding of what this material world is, what is the spiritual world, and how do we arrive there. És ugye ez arról szól, hogy mi ez az anyagi világ, és mi a lelki világ, és hogyan tudunk oda jutni. And this Bhagavatam is non-different to Krishna, just like we say the holy name is non-different to Krishna, abhinnatam namanamino. The Bhagavatam is non-different to Krishna. És a Bhagavatam ugyanúgy, mint ahogy a szent név, nem különbözik Krishnától. Mataji? Ó, Śrīmad-Bhāgavatam, tisztelettel és gondolatomat ajánlom neked. Olvasásod által az ember transzcendentális boldogságot ér el, mert szótagjaidból a tiszta Isten szeretet esélye mindig az olvasóra. Téged mindenkinek mindig szolgálnia kell, mert Krishna inkarnációja. Ki? Mataji. Ó, Śrīmad-Bhāgavatam, ó egyetlen barátom, ó egyetlen társam, ó tanító, ó nagy gazdagságom, ó megmentőm, ó jó szerencsém, ó boldogságom, tiszteletteljes hódolatomat ajánlom neked. Finally, Mataji. Ó, Śrīmad-Bhāgavatam, aki szenté teszed a szentségteleneket, ó legelsőttebbek felszabadítója, kérlek soha ne adj el. Kérlek nyilvánulj meg szívemben és torkomban, Krishna iránti tiszta szeretet kíséretében. Granth Raj Śrīmad-Bhāgavatam ki Jai. So, as I said, we're continuing with Canto 4. Ahogy mondtam, folytatjuk a 4. éneket. Who remembers what the first section is all about in Canto 4? Ki emlékszik arra, hogy a 4. ének első része mivel foglalkozik? Daksha, the Daksha Yagya. Igen, a Daksha-jagjával foglalkozik. Lord Shiva, Daksha, and the very messy, offense-filled situation that ensued from their Igen, az Úr interactions. Shiva, meg Daksha, és az, hogy milyen ilyen katyvaszos körülmények keletkeztek. That was chapters 1 to 7. Ez az 1-től 7. fejezet volt. And then after that, what is next? Ezután mi következett? Canto 4. Who's next? Someone else. Dhruv Maharaj. Ugye Dhruva Maharaj következett. So Dhruva Maharaj, he was a Kshatriya prince, Ő egy kis kshatriya hercegecske volt, 5 years old. mindössze 5 éves, But when he wasn't respected, he left home
and engaged in the deepest, most intense meditation. És amikor tiszteletlenül bántak vele, akkor elhagyta az otthonát, és elvonult, hogy a legmélyebb meditációba süllyedjen, vagy merüljön el. Eventually he received darshan of the Lord. És végül megkapta az Úr darsanját. And became a pure devotee. És tiszta bakta lett belőle. So that was chapters 8 to 12. Ez a 8-tól a 12. fejezetig tartott. And then last session, I know it was 3 weeks ago. Tudom, hogy ez 3 hete volt, nagyon régen. Mi volt a legutolsó? I apologize for last week, it was out of my hands, but we had to postpone to this Elnézést week. kérek, hogy nem tudtuk az eredeti tervek szerint megtartani múlt héten. But 3 weeks ago, what did we discuss? Mit beszéltünk meg 3 héttel ezelőtt? Leadership roller coaster. So who does that refer to? Prithu Maharaj. Ugye a vezetői hullámvasutat beszéltük meg Prithu Maharaj kapcsán. So the Prithu Maharaj was a perfect leader, but his predecessors, there were some ups and downs. Prithu Maharaj tökéletes vezető volt, de őt megelőző vezetők azoknak voltak ilyen hullámzásai. Yeah, and so that was 11 chapters we covered in one session. Egy alkalommal 11 fejezetet vettünk végig. 13 to 23. A 13-tól a 23-ig. So it was very much a summary. Nagyon összegezve, nagyon tömören vettük. Many wonderful details and insights are there. De ezekben a fejezetekben nagyon sok érdekes részlet és mély gondolat van. And then finally, today, és akkor ma ugye az utolsó alkalom. Completing chapters 24 to 31. A 24-től a 31-es fejezetig fogjuk ma venni. So today we'll be hearing about Prācīnabarhiṣat. Ma Prācīnabarhiṣatról fogunk hallani. And his sons, the Pracetās. És az ő fiairól, a Pracetákról. Yeah, so this is all in the line of Maharaj Uttanapad. Ez Uttanapad királynak a dinasztiája. You'll remember the slide which shows the family tree coming from Swayambhuva Manu. Talán emlékeztek arra a diára, amely Swayambhuva Manuról vezette le a családfát. Swayambhuva Manu had 3 girls and 2 boys. Ugye neki 3 lánya és 2 fia volt. Yeah, so we heard about Akuti, Prashuti and Sati. Is here. Devahuti. Devahuti. Yeah. And then of course here we are, the lineage of Uttanapad is our focus for the past few sessions. És akkor most erre az elmúlt 3 ülésben erre a részre koncentrálunk. Yeah, so you remember everything about Devahuti, I'm sure. Ugye biztos emlékeztek Devahutira. Yeah, that was in the 3rd canto with Kardama Muni. Ugye ez a 3. énekben Kardama Munival kapcsolatban volt. Akuti is just mentioned briefly. Akutit csak röviden említik. Prashuti is the wife of Daksha. Prashuti Daksának a felesége. So that's where the Daksha Yagya comes in, és 1 to 7. Daksha Yagya. And then the ancestor, or not the ancestors, the successors of Uttanapad. És akkor így Uttanapad leszármazottairól. Uttanapad in his line was Anga. Az ő leszármazottai között volt Anga. Great king. Nagy király. But his son was Vena. De az ő fia Véna volt. From a great personality, not so great personalities can come. Tehát azt is mutatja, hogy egy nagy személyiségnek lehetnek nem olyan nagy személyiség utódai. Bhaktivinoda Thakur had many children. Bhaktivinoda Thakurnak sok gyereke volt. But he said there was one who was useful. De azt mondta, csak egy volt, aki hasznos volt. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. Bhaktisiddhanta Saraswati Srila Prabhupada had 4 children. Srila Prabhupádnak 4 gyereke volt. None of them joined his mission, supported és egyik him se csatlakozott az ő in any missziójához. substantial way. So one of them tried to sue ISKCON and claim it as his own, as his inheritance. Volt köztük olyan, aki beperelte az ISKCON-t, és magának akarta, mint az ő örökségét. So
Vena was the son of Anga. Anga was a great king. Vena was a very, very problematic personality. Ugye Anga nagy király volt, Véna pedig egy igencsak problematikus személyiség volt. But from Vena came Prithu Maharaj. De Vénától származik Prithu Maharaj. From the churning of the body of Vena came Prithu. És ugye azáltal hozták létre, hogy a testét, hogy a Véna testét köpülték. And then further down in the same line of Uttanapad. És még tovább az Uttanapádnak a vonalában jelennek meg a king called Prācīnabarhiṣat. A Prācīnabarhiṣat nevű király. Yeah. And that's what we're going to be speaking about today. És ma erről fogunk beszélni. The king called Prācīnabarhiṣat. Prācīnabarhiṣat nevű királyról. So this is the king, Prācīnabarhiṣat, and this is Narada Muni who is preaching to him. Igen, tehát bal oldalt van a király, és tőle jobbra Narada Muni, aki prédikál neki. Narada Muni is the greatest preacher of all time. Narada Muni minden idők legnagyobb prédikátora. He turns up anywhere and everywhere, and he's always giving divya gyan to personalities. És ő legváratlanabb helyeken tűnik fel, és isteni tudást ad. Prācīnabarhiṣat was basically governed by the material energy. Prācīnabarhiṣat királyt befette az anyagi energia. And Narada Muni came to rescue him from this terrible situation. És Narada Muni azért jött, hogy megmentse őt ettől a rémes helyzettől. What's interesting is that, especially when someone is really covered by the material energy, they may not even know it. Az figyelemre méltó, hogyha valakit nagyon befed az anyagi energia, nincs is tudomása róla. It's a step forward when one can see oneself clearly and honestly in the face and say, okay, I'm in trouble. Az már egy nagyon komoly fejlődés, hogyha valaki szembe tud nézni saját magával, és bevallja, hogy gondba vagyok. What's really dangerous is when someone thinks everything's okay. Ami igazán veszélyes, az, hogy valaki benéz a tükör, és azt mondja, minden rendben. So the first thing that the preacher has to do is to convince an individual that you got a problem. Tehát az első dolog, amit egy prédikátornak tenni kell, hogy meggyőzze a személyt arról, hogy problémája van. So we will see how Narada Muni did that for the king. Most látni fogjuk, hogy ezt hogy csinálta Narada Muni a király javára. So, what happens in these chapters? Mi történik ezekben a fejezetekben? So, Prācīnabarhiṣat, he's a king, of course. What does he want? He wants offspring, he wants sons who can then take over his kingdom and continue the legacy. Prācīnabarhiṣat király, és mit akar egy király? Hát nyilván utódokat akar, fiúkat, akik átvehetik a királyságát. He has 10 sons. 10 fia van. They're called the Pracetās. Úgy hívják őket, hogy Pracetāk. They're very obedient. Nagyon engedelmesek. They're very good. Jó fiúk. So then the king says, okay, I want you to get married and procreate. És azt mondja nekik a király, hogy tessék megnősülni, és tessék utódokat hozni a családba. But before one engages in any kind of important activity, de mielőtt bármilyen fontos dologba kezdünk, one has to be trained. Fel kell rá készülnünk, kiképzést kell kapjunk. Brahmacharya is dying out in the world. A világban a brahmacharya kiveszőben van. But one of the key aspects or functions of brahmacharya is to train a young person in sense control, mind control, spiritual life. A brahmacharjának az egyik fontos feladata, hogy az illetőt kiképezze arra, hogy ura legyen az érzékeinek, az elméjének. Igen. To build a solid foundation in one's spiritual life. Igen, azért, hogy egy szilárd alapot teremtsen a lelki élete számára. So then one can be a good grihasta. De lehet valaki egy jó grihasta. Ja, oké, köszönöm. Ahhoz, hogy valaki egy jó grihasta legyen. Generally this is not understood. Általában ezt nem szokták érteni. And therefore many people don't choose to go down that road.
És ezért sok ember nem is választja ezt az utat, and not have proper training. és így aztán nem kap megfelelő kiképzést. So Prācīnabarhiṣat, the father himself, he sends his sons, he says, go to the forest and do 10,000 years of meditation. Úgyhogy az apuka a fiainak azt mondja, menjetek az erdőbe, és ott 10 000 évig meditáljatok. That's not 10,000 seconds, Ez nem 10 000 másodperc, not 10,000 minutes. nem 10 000 I perc, said 10,000 years of 10 meditation. 000 év meditáció. Of course, this is probably at a time when they lived for 100,000 years. De ez nyilvánvalóan egy olyan korszakban zajlott le, amikor 100 000 évig éltek az emberek, And that was Satyayug. ugye Szatya jugában. I'm guessing, I haven't looked into that. Én csak következtetek erre. But he sends them to go and to meditate. De minden esetre annyi elég, hogy elküldte őket, hogy meditáljanak. To carry out sacrifice and austerity. Hogy áldozatokat hozzanak és lemondásokat végezzenek. During those austerities, Prācīnabarhiṣat, he's in the palace. Ez alatt, amíg a fiai lemondásokat végeznek, Prācīnabarhiṣat a palotájában van. And he came to meet Narad Muni. És ennek során találkozott Nárada Munival. And at that time, Narad Muni changes his life. És ez alkalommal Nárada Muni megváltoztatja az életét. Narad Muni could see that this personality, he needs help. Nárada Muni látja, hogy ennek a személynek szüksége van segítségre. And so he told the story of Puranjan, Ezért elmondta neki Puranjan a történetét. king called Puranjan. Egy király, Puranjan király And the történetét. purpose was to enlighten him about his situation. És az volt a célja ezzel, hogy felvilágosítsa a helyzetéről. Through Narad Muni's help and guidance, Nárada Muni segítségével és irányításával Prācīnabarhiṣat became realized, Prācīnabarhiṣat megvalósított lett, and he renounced. és lemondásra jutott. And the Pracetas, they returned and they began to rule the kingdom. És Praceták, amikor visszatértek, akkor átvették a királyság irányítását. And the Pracetas also gained perfection. És a Praceták is elérték a tökéletességet. So it's interesting that King Prācīnabarhiṣat, he wasn't sinful. Érdekes, hogy Prācīnabarhiṣat nem volt bűnös, He was a dharmic, pious person. ő egy dharmikus, jámbor személy volt. But he was engaged in materialistic, ritualistic, pious activities. De az ő jámborsága ilyen anyagias, ilyen eredményre törő, számító cselekvések voltak. Yeah. So his goals were material. Tehát a céljai anyagiak voltak. And therefore he was, even though he was following the Vedic literatures, És ez még akkor is így van, hogyha a védikus rituálékat folytatta, követte. which is a good thing, Ami tulajdonképpen jó dolog, he was materially motivated. de anyagilag volt motiválva. His desires and the fruits were material. Tehát az ő vágyai és azoknak gyümölcsei, azok anyagiak voltak. And therefore he was going to remain entangled in the material world. Ennek persze az a következménye, hogy belebonyolódva marad az anyagi világba. So that is also a pitiable situation. Ez is egy szánalmas helyzet. And therefore Narad Muni comes to help him. És akkor Nárada Muni jön, hogy segítsen neki. So this is a summary of what we're going to cover today. Tehát ez az összegezés annak, hogy mit fogunk ma venni. So okay, the Pracetas, Na lássuk a pracétákat. they were obedient young men. They were obedient young men. Ők nagyon engedelmes fiatal emberek Their voltak. father said, go and perform 10,000 years of sacrifice. Azt mondta az apjuk, hogy menjetek és 10 000 év lemondást végezzetek. And they said, sure, of course. És azt mondták, hogy nem, persze. Okay, so I just wanted to reflect on this a little bit. Why did they go to perform this kind of intense... They're princes. Number one, they're princes.
Tehát ugye egy kicsit hadd fejtsem ezt ki. Tehát miért mentek el ezek ilyen lemondásokat végezni? Elvégre ezek hercegek voltak. But you see how they're just wearing a very simple cloth. They're wearing a very simple cloth around their. Láthatjátok, hogy nagyon egyszerű ruházatot viseltek. No jewelry, no helmet, no armor. Semmi ékszer, semmi sisak, semmi fegyver. They're relying on nature. Tehát ők a természetre bízták magukat. And this 10,000 years of meditation was underwater. És ezt a 10,000 év meditációt a víz alatt végezték. So why do this? Miért? Miért van erre szükség? So there's a few reflections. Hadd fejtsek ki pár gondolatot erről. Maybe I can ask you, why do they do this? Vagy inkább megkérdezek benneteket, hogy miért csinálják ezt. Because very often we hear about this. So and so went to the forest to meditate. Annyiszor halljuk, hogy XY elment az erdőbe meditálni. What is the purpose? Mi ennek a célja? Maybe to get rid of the material energy for a while, vagy megszabaduljanak a anyagi energiától egy időre. So to create some distance from the material energy for some Hogy time. egy kicsit eltávolodjanak az anyagi energiától. Absolutely. Material life is very embroiling. Ugye az anyagi élet az nagyon bevonz minket. So sometime where an individual is away from all of the distractions, duties and responsibilities of life. Ugye egyszer az embernek valamikor el kell különülnie azoktól a kötelességektől, amit az anyagi életben végez. And simply focused on the ultimate goal of life. És akkor koncentrálnia kell az élet végső feladatára. One is there's a potential to make significant progress during that period. És egy ilyen időszak alatt lehetséges nagyon komoly haladást elérni. That kind of dedication and focus on God consciousness allows one to have deep spiritual experience. Hogyha az Isten tudatra való ilyenfajta nagyon fókuszált koncentrálás megtörténik, akkor a lelki életben jobban lehet haladást elérni. Our environment affects our consciousness. A környezetünk befolyásolja a tudatunkat. To what degree are our environments conducive for God realization? Az, hogy az a környezet mennyire támogatja azt, hogy az Isten tudatot megvalósítsuk magunkban. Nature is created by Krishna. A természetet Krishna hozta létre. Roads, buildings, transport, these are all man-made. Az utak, az épületek, a vasutak, ezek mind ember által épített dolgok. The environment is not as conducive and supportive for God realization. Az ilyen környezet nem segíti az Isten tudat megvalósítását. Nature is so much closer to God. A természet sokkal közelebb van Istenhez. So yeah, the environment just getting away and just focusing is very wonderful. Tehát ugye ez egy jó dolog, hogyha valaki egy ilyen természetes környezetbe kivonul és Istenre koncentrál. Someone else? Sadhu, because the sages were living in the forest at that time, like in huge numbers, associate with them easily. So sadhu sangha. És hát ugye akkor a szentekkel való társulás. When you go to the forest, this is where you find sadhus, sages, individuals who have dedicated their lives to a higher cause. Hogyha az erdőbe vonulsz, akkor ott találkozhatsz bölcsekkel, akik az életüket az Isten szolgálatára tették fel. And we'll be hearing, as you can maybe work out from the picture, the És talán Pracetās, látható a képen, hogy akkor itt hallhatnak is. they come across a sadhu also. És akkor találkozhatnak szintén A sadhu of all szadukkal. sadhus. Sorry? A sadhu of all sadhus. És pedig egy olyan szadúval, aki minden szaduja. Someone else? Why go to the forest? Why spend such a long time doing austerities? Miért kell az erdőbe menni? Miért kell ilyen hosszú ideig lemondásokat végezni? To gain strength. Can you elaborate? To gain strength, Prabhu says. Tehát, hogy erőre tenni szert.
to be able to be the kingdom, you need discipline, self-discipline, strength, self-control, all these things. Ahhoz, hogy az ember egy birodalomban uralkodjon, ahhoz erőre van szüksége, és kontrollálnia kell tudni a saját érzékeit. So this kind of a regulated life, Ez a szabályozott élet. meditation, Meditáció a sadhana practice, és egy szadana gyakorlat, it brings mind control, sense control. ez az elme és az érzékek feletti uralmat segíti. It gives a clarity. Egy világosságot is hozza. It gives a self-control, it gives strength to an individual. Tehát ugye az önuralmat, az erőt adja az egyénnek. To run a household, Ahhoz, hogy az ember egy háztartást vezessen, to run a kingdom, hogy egy királyságot vezessen, those qualities are very, very important. ezek a tulajdonságok nagyon fontosak. These days, these things are really not seen or valued. Ezeket a dolgokat manapság nem nagyon látjuk, és nem is nagyon értékelik őket. People are used to getting whatever they want, whenever they want, however they want. Az emberek azt akarják, hogy megkapják mindazt, bármit akarnak, bárhol, bármikor. As a result, they become weak. Ettől azonban gyengék lesznek. They become a servant of their mind and senses, Így az elméjük és az érzékeik szolgájává válnak, rather than being in control of their mind and senses. ahelyett, hogy urai lennének ennek. The first verse of the Nectar Instruction says, Bhacho vegam manasakroda vegam jiva vegam udarupashto vegam etan vegan yo vishaheta dira sarvam apiman prithavim sashishyat. That a Swami is someone who has controlled the pushings, the urges of the mind and senses. A tanítások nektárjának az első verse arról szól, hogy szükséges az, hogy az elmét és az érzékeinket kontrolláljuk. This is the basic training of a young man, of youth. Egy fiatal embernek ez a legfontosabb kiképzése, a Because legalapja. in life, these qualities are fundamental. Az életben ezek a tulajdonságok alapvető fontosságúak. Anyone else? Van még? Question? Please. How can a father who is a self-enjoyer or sense-enjoyer give such a direction to his sons? So the question is, how can a father who himself is a sense enjoyer give such direction to his sons? Ugye a kérdés az volt, hogy egy apa, aki maga egy érzékkielégítő, hogy egy ilyen utasítást ad a fiainak. He can't. He can't. Nem tud. He can't give such direction. Nem tud ilyen iránymutatást adni. If he's not practiced himself in these qualities, then what can he teach to his children? Tehát, hogyha ő ezekben a tulajdonságban nincsen kiképezve, nincsenek meg neki ezek a tulajdonságok, hogy tudja tanítani a gyerekeit? He may be able to parrot some words that he may have picked up from classes and books. Lehet, hogy a leckékből meg a könyvekből összeszedett egy-két gondolatot vissza tudja mondani, mint egy papagáj. But children are more intelligent than one may realize at first. De a gyerekek azért okosabbak, mint ahogyan gondolnánk. They don't care so much about what you say. Nem az érdekli őket, nem azt követik, hogy mit mondasz nekik, They care more about what you do. hanem azt követik, hogy mit lát, hogy They mit csinálsz. see what's going on in your mind and heart by what you're actually doing in your life. Ők leveszik azt, hogy mi megy végbe az elmédben abból, hogy mit csinálsz. And that's what they'll suck up and just follow. És akkor ezt felszedik, és ezt követik. And this is why, but then even if a father or a mother is sense-controlled, mind-controlled, and therefore qualified to teach, Még akkor is, hogy egy apa vagy egy anya urai az érzékeknek, tehát felkészült arra, képes lett arra, hogy tanítson, then they can have more impact on the child. És akkor nagyobb hatással tudnak lenni a gyerekre. They're living that, and therefore they can teach. És hogyha ezt megélik ezeket, az életükben is érvényesítik ezeket a dolgokat, akkor tudnak tanítani. But there's another issue that arises, is that there's a familiarity. De van itt egy másik probléma, vagy lehetséges probléma,
a közelség, a megszokottság. And therefore, the children over time will be less inclined to listen to their parents. Igen, és aztán ez arra vezet, hogy a gyerekek egy idő után már nem nagyon akarják követni, amit a szülők mondanak. And therefore, actually, and this is why in the Vedic culture there would be gurukuls where children at a young age would go and they will be taught by an outsider. Ezért van a gurukula rendszer, amikor a gyerek egy viszonylag fiatal korban már elmegy egy gurukulába, ahol egy kvázi külső személy tanítja. Where there's naturally a degree of detachment on the part of the teacher. Így természetesen a tanár részéről van egyfajta elkülönülés. And on the part of the child. És a gyerek részéről is. And therefore the teaching process can be more effective. És így a tanítási folyamat az erősebb, hatékonyabb tud lenni. That's the ideal. Tehát ez a mögötte levő megfontolás. It's okay, Prue? What do you think? So the question is, why did they still follow? Hát a kérdés az, hogy miért követték mégis az apjukat. They were good kids. Jó gyerekek voltak. Jó gyerekek voltak. Please. Just a conjecture. Probably there was a brahmana advising the father. Also, yeah. Probably. Please, yeah. And, yeah. Tehát valószínűleg azért volt ottan az udvarban egy brahmana, és akkor súgott a királynak. And yeah, it's an interesting topic actually. So, okay, so Prācīnabarhiṣat is materially driven, having fun. Telling his children to go to the forest. Go to the forest and do 10,000 years meditation. Prācīnabarhiṣat király jól érzi magát, ott a palotában élvezi az életet, és elküldi a gyerekét, menjetek csak 10,000 évig, meditáljatok egy kicsit. I guess also if you're in an environment where that's the norm. All the kids go out and do 10,000 years of meditation. lehet, hogy persze a környezet is, a kialakult szokások is ez, hogy mindenki elmegy 10,000 évre meditálni. Then it's easier to do the same. Akkor könnyebb ugyanezt ezt követni. And these days it's frowned upon to get training. Manapság így megszólják azt, hogyha valaki ilyen komoly kiképzést kap. Many devotees who themselves receive training tell their children, don't bother. Még baktáknál is előfordul, a gyerekeknek azt mondják, hogy nem fontos. I won't say any more on that. Ezt most talán hagyjuk a témát. Yeah, training is so important. Otherwise, you think you're doing them a favor, but you're actually shooting yourself and them in the foot. Tehát ugye azt hiszed, hogy jót teszel, hogyha ezt kihagyod, de tulajdonképpen nagyon visszaüt ez a dolog. It's much easier to go down the easy route in life. Könnyebb persze a könnyű utat követni az életben. And what's the easy route? Okay, well, have fun, enjoy life, be comfortable. Ugye, hát mi a könnyű út? Hogy oké, élvezd az életet, csak élvezd a kényelmet, lazíts le. Leads to suffering. És ez viszont szenvedéshez vezet. Attempts, Prahlad Maharaj says, that the moment we attempt to be happy in this world, that is a point when suffering begins. Prahlad Maharaj azt mondja, hogy abban a pillanatban, hogy megpróbáljuk élvezni ezt az anyagi világot, ott kezdődik a szenvedés. Just reflect on that. The moment in life we aspire and desire and act in order to be happy, suffering begins. Tehát, hogy csak gondolkozzatok el ezen, tehát abban a pillanatban, hogy megpróbálunk élvezni, megpróbálunk boldognak lenni ebben a világban, abban a pillanatban kezdődik a szenvedés. And therefore a wise person, he understands that in order to be successful in life, in whatever arena it may be, I have to embrace some hardship. Ezért azok az értelmes emberek, akik ezt értik, azok megpróbáljanak elfogadni bizonyos nehézségeket ahhoz, hogy a célt elérjék. Just a couple of days ago I was giving a class to the Sankirtan devotees. Pár nappal ezelőtt volt egy
lecke a Sankirtan baktáknak. Morning Bhagavatam class. Tehát reggeli Bhagavatam It was lecke mainly volt. Sankirtan devotees there. Csak sok Sankirtan bakta volt And I was jelen. just saying how actually book distribution, the streets are our shelter. Próbáltam ott elmagyarázni, hogy valójában a könyvosztás az utcán az, ami menedékünk. And this is where we make so much progress. És így tudunk komoly haladást elérni. And then one devotee put up a hand and she was just saying how, well, you know, when I think of shelter, I think of a nice warm room with a bed and I can rest and relax. És akkor az egyik bakta feltette a kezét, hogy hát amikor menedékről hallok, akkor mindjárt felrémlik az elmémben egy szoba, meleg szoba, ahol van egy ágy, ahol le lehet feküdni, lehet pihenni. So then I was just reflecting and trying to explain that anyone who's been successful in life, they had to go through some hardships, some difficulties. És erre azt magyaráztam, hogy bárki, aki komolyabb eredményt elért az életben, aznak mindegyiknek kellett valamiféle nehézséget elfogadnia. Sports stars, rock stars, pop stars, whoever. Az élsportolók, a rockstárok, üzletemberek, ez mind így van. They all have to go through so much difficulty, austerity, Nagyon komoly sacrifice lemondásokat, áldozatokat kell vállalni. in order to reach where they've reached. Ahhoz, hogy elérjék, amit aztán végül elérnek. Prabhupada says very important one line in one purport 2:3:24. A második ének harmadik fejezet 24-es vers magyarázatához Prabhupada csak egy nagyon fontos sort írt. He says, an easygoing life and the attainment of perfection in transcendental realization do not go together. Tehát a könnyű élet és a lelki életben való komoly megvalósítás egyszerűen nem passzol, nem működik. Nem lett mind a kettő. Yes. Okay. Just a couple of other. So, just why do they go for austerities? Tehát, hogy miért, hát akkor összegezzük, miért vállalják ezeket a lemondásokat? Is that okay, by the way? Ez így jó? Thank you. So, cultivating detachment from the world. Ugye kultiválnunk kell a világtól való elkülönülést. So then when one returns and engages in family life, one is not overly attached. Tehát amikor aztán valaki egy ilyen után visszatér a családi életbe, akkor nem lesz túlságosan ragaszkodó. When there is attachment is natural. A ragaszkodás természetes. But when that attachment is excessive, it leads to suffering. De hogyha ez túlzásba megy, akkor szenvedés lesz a vége. Everything in life should be balanced. Should be balanced. Balanced. Az életben mindent mértékkel kell And gyakorolni. the other thing that sometimes we find difficult to get our heads around is that you can be relatively detached but still dutiful. Aha. Tehát meg lehet találni azt a pontot, hogy viszonylag elkülönült legyél, de azért a kötelességedet teljesítsd. The problem is people are dutiful because they want something as a result of being dutiful. Ugye az a baj, hogy az emberek általában azért gyakorolják a kötelességeiket, mert valamit viszonzást várnak. We are fruitive. Tehát ez a gyümölcsöző cselekedetek. Whatever we do, we want something back for me. Bármit teszünk, akarjuk azt, hogy valami nekünk ebből lejöjjön. This trains an individual to learn to do something where I'm not involved. I don't get anything back. Ugye ez arra szoktatja az embert, hogy mindig úgy cselekedjen, hogy annak legyen valami haszna az ő számára. This trains us to engage in selfless action. De viszont, ha gyakoroljuk ennek az ellenkezőjét, akkor önzetlen, tehát megtanuljuk, hogy kell önzetlen viselkedni. To do your duty selflessly. Hogy a kötelességünket önzetlenül végezzük. So this varnashram system is training the consciousness and the heart to learn to love. És ez a varnashram rendszer a tudatot és a szívet arra szoktatja, hogy megtanuljon szeretni.
Because when you learn to love, you learn to serve, you learn to give without desiring anything back in return. Amikor megtanulod ezt a szeretetet, akkor megtanulsz adni, szolgálni úgy, hogy nem vársz semmit cserébe. And that is the attitude with which we have to approach the Lord. És ez az a hangulat, amiben az Urat meg kell közelítenünk. So the whole system is built, it's very scientific. Ez az egész rendszer roppant tudományos. People see this as ropes around my arm, around my arms. I can't act with freedom, I can't do what I want. Sokszor az emberek ezt úgy élik meg, mintha meg lenne kötözve a kezük. Nem tudom azt tenni, amit szeretnék. But it's actually freeing us from a psychology, from a way of interacting with the world, which is actually binding us. De ez tulajdonképpen megment minket attól, hogy úgy működjünk a világban, amely megkötöz minket. Taking ourselves out of the picture. Pardon? Taking ourselves out of the picture. Igen, így tulajdonképpen így kikerülünk a képből. Okay, so the Pracetās are there. They're just about to start their intense meditation. Ugye a Praceták kivonultak, éppen kezdenék a nagyon intenzív meditációikat. And then comes the greatest Vaishnava. És ezután jön a legnagyobb Vaishnava. Vaishnavanam yatha Shambhu. Shambhu is Lord Shiva. Shambhu az Úr Shiva. Yeah, so he comes with all of his associates. És jön az összes társával. Or at least some of them. He has many Vagy mondjuk valamennyi. And he comes in order to instruct the Pracetās. És azért jön, hogy tanítsa a Pracétákat. There's bells and drums. Dobok, csengők, harangok. And there's an immediate sense of spirituality which pervades the atmosphere when Lord Shiva arrives. És azonnal az atmoszférát megtölti ez a lelkiségnek a hangulata, és akkor ebben a hangulatban jelenik meg az Úr Shiva. Lord Shiva was so happy to see that these young men are just about to engage in austerity. Az Úr Shivának nagyon tetszik, hogy ezek a fiatal emberek most nem sokára ilyen lemondásokat fognak folytatni. By the way, they don't have so much hair due to style. Sorry, what? So much? They're not covered in hair because it's a style. Nem azért szőrösek, mert ugye egy ilyen stíl. Ja, nem divatból szőrösek. Aha, okay. It's just because they're in the forest, Csak azért, mert az erdőben vannak. Igen. Bocsánat. So Lord Shiva says, wonderful. I'm so happy you're doing this. Az Úr Shiva mondja, hogy nagyon örülök, hogy ezt csináltuk, csodálatos. But let me equip you with a prayer. De hadd adjak nektek egy imát. This prayer was taught to me by Lord Brahma himself. Ezt az imát nekem az Úr Brahma személyesen tanította. Brahma is also Lord Shiva's father. Ugye Brahma az Úr Shivának is az apja. It's a beautiful prayer to the Supreme Personality of Godhead, Lord Vishnu. Ez az Úr Vishnu felé irányuló nagyon szép ima. He said, in this prayer you will learn all about the glories of Vishnu. Ebből az imából megtanulhatjátok az Úr Vishnu dicsőségét. And through reciting this prayer, you will find connection with the Lord. És hogyha ezt az imát éneklitek, akkor kapcsolatba kerültök az Úrral. In all times, places and circumstances. Bármilyen körülmények között, bárhol. So then Lord Shiva imparted this beautiful prayer to the Pracetās. És ezután az Úr Shiva átadta ezt a gyönyörű imát a Pracétáknak. And this prayer is called the Rudra Gita. És ezt úgy hívják, ezt az imát, hogy Rudra Gita. Rudra is another name for Lord Shiva. Rudra az Úr Shivának egyik másik neve. So the Pracetās, they took this prayer. You can read the prayer in the 24th chapter. Ezt az imát elolvashatjátok a 24. fejezetben. So the Pracetās took these wonderful, beautiful prayers, and they were meditating on these for 10,000 years. Tehát a Pracéták ezen az imán meditáltak 10 000 évig. Meanwhile,
Ezen közben back in the palace, a palotában, here is Prācīnabarhiṣat. ott látjuk Prācīnabarhiṣatot. As we said, he's engaged in all sorts of materialistic, ritualistic activities. És ő mindenféle anyagi cselekvésben van elmerülve. His sons were on the way up. Ugye a fiai azok fölfele emelkedőben They've voltak. just heard the Rudra Gita. Most hallották a Rudra They're Gitát. engaging in intense austerity and penance. Nagyon intenzív lemondásokat és vezekléseket They're végeznek. getting closer and closer to God, to Vishnu. Egyre közelebb kerülnek Istenhez, Vishnuhoz. They're going in the right direction. Ők a megfelelő irányba mennek. But at home, Prācīnabarhiṣat, he's wandering around bemused and illusioned by the material energy. De az apjuk, Prācīnabarhiṣat, az anyagi energia illuzórikus hatása alatt csak tesz-vesz a palotájában, vagy az alatt cselekszik. By the way, sometimes you see the name Prācīnabarhiṣat, sometimes it's Prācīnabarhi, and sometimes it's Prācīna. It's the same person. Szóval, hogyha ezt a három verzióban halljátok a nevét, ez ugyanaz a személy. Yeah, same person. There's no difference. It's just, sometimes someone's called Nicholas, and you call him Nick for sure. Tehát olyan, mint valakit Miklósnak hívnak, de aztán becézlik Mikinek, szóval ez ugyanaz. So Prācīnabarhiṣat, he's following the codes of Dharma. Prācīnabarhiṣat a Dharma szabályait követi. He's gaining piety. Ő nyer, tehát növelje a jámborságát. But his purpose is to enjoy in the world. De mégis a célja az, hogy élvezze a világot. He's approaching religious activity in order to enjoy. Tehát ő az élvezet érdekében végzi a vallásos cselekvéseket. It's relevant because although that may not be the purpose of the average devotee, Ez azért fontos, mert egy átlagos baktának azért nem ez szokott lenni a célja. this may be an impurity which is lurking in the heart. Az ilyesmi az egy ilyen tisztátalanság, ami ott van a szívben. And one has to be careful to reduce and eventually remove such impurities. Tehát az ilyen tisztátalanságokat először is csökkenteni kell, és végső soron legjobb, ha kitisztítjuk, eltüntetjük. Is this Kanishta level or no? No. So this is I want to be happy. Én boldog akarok lenni. Who doesn't want to be happy? Ki nem akar boldog lenni? But that is not the reason why we perform devotional service. Tehát ugye ez az ok, amiért végezzük az odaadó szolgálatot. That is not our drive and our goal of performing practicing Krishna consciousness. Tehát sorry. That's not what drives us to practice. Nem ez hajt minket az odaadó szolgálatban. So Prācīnabarhiṣat was basically missing the goal of life. Tehát Prācīnabarhiṣat tulajdonképpen nem volt tisztában az élet céljával. He may have been religious. Lehet, hogy vallásos volt. Many religious people out there. Nagyon sok vallásos ember van a világban. And actually most people that I speak to in the world, when I speak to people on the streets, etc., most of them are practicing some form of religiosity in a ritualistic way. De akikkel beszélek az utcán, a legtöbb valamilyen vallási folyamatot követ, valamilyen rituálét követ. I'm doing this because it's a good thing to do. És azt mondja, azért csinálom ezt, mert ez jó, hogy ezt I'm doing this because my parents, grandparents, my family lineage, this is what we've always done. Azért csinálom, mert az egész családom, a felmenőim mindig ezt csinálták. I'm doing this because this is the route to me becoming happy. Azért csinálom ezt, mert ennek révén válhatok boldoggá. I'm doing this because if I satisfy this demigod or even Lord Vishnu, then he will give me something in return. Azért csinálom, hogy ezt vagy azt a félistent elégedetté teszem, vagy akár az Úr Visnut, akkor valamit kapok tőle. Krishna says, Sarva dharman parityaja, give up all other varieties of religion. Krishna azt mondja, hogy mindenféle más vallásosságot hagyjál fel.
Mamekam sharanam, and surrender to Krishna. Hódolj meg Krisnának. And what does that mean? Mit jelent ez? It means I want to satisfy Krishna. Azt jelenti, hogy én Krisnát akarom elégedetté I tenni. want to make Krishna happy. Én Krisnát akarom boldogá tenni. And everything I do is with that goal in mind. És mindent ennek a célnak alárendelve végzek. That is Krishna consciousness. Ez a Krishna tudat. So Narad comes Jön Nárada, and he sees that this personality, he needs help. és látja, hogy ennek a személynek segítségre van szüksége. Somehow or another, Narad Muni comes to this person. Valahogyan Nárada Muni meglátogatja ezt a személyt. Like I was saying, it's amazing how he just pops up at the right time, right place. Már mint mondtam, hogy döbbenetes, hogy mindig a megfelelő helyen felbukkan. But somehow through his mystic potency, he knows where to go. És valahogy van ez a misztikus képesség, hogy mindig tudja, hogy hova kell menni. And he sees that actually this king, he may be surrounded by opulence. És látja, hogy itt van ez a szegény király, aki lehet, hogy pompa vesz körül, He's enjoying the world. élvezi a világot, Externally, it doesn't seem like he should have a worry in the world. kívülről úgy látszik, hogy semmi oka nincs az aggodalomra, But actually, in reality, this person is suffering. de valójában ez az ember szenved. You ever see that? Rich person seems to have everything, but in reality, they're suffering. Láttatok már ilyet, hogy egy gazdag ember mindene megvan, és mégis szenved? We have to go deeper in life. Mélyebbre kell mennünk az életben. Many times we make a very superficial assessment of people. Nagyon sokszor felületesen ítélünk meg embereket. Oh look, they're wearing such nice clothes. Oh look, they're smiling. They're eating in nice restaurants. They must be so happy. Ugye, milyen jó ruhákat visel, milyen szép éttermekbe jár, biztos, hogy boldog. One of the book distributors said, Az egyik könyvosztó mondta, I'm out there, it's so cold, people are ignoring me, people are rude to me, they don't stop, they don't talk to me. kint vagyok a hideg utcán, az emberek nem állnak meg, átnéznek rajtam, nem állnak velem szóba. And then I see all these people, they're on holiday, they're going shopping, they're buying nice clothes. Látom ezeket az embereket, akik szabadságon vannak, vásárolnak, szép ruhákat vesznek, Eating in nice food, in nice restaurants. szép éttermekben jó ételeket esznek. And I'm supposed to give them books to try and make them happy. És nekem lenne az a feladatom, hogy könyveket adjak nekik, hogy ők boldogok legyenek. I'm meant to feel compassion and mercy on them. It should be the other way around. És akkor én érezzek együttérzést és sajnálatot irántuk, hát az inkább fordítva, nem? So then I was just trying to explain that you have to go a little deeper in life. You have to... Go a little deeper in life. Igen, hogy mélyebbre kell mennünk az életben. And you have to see what is actually going on here. És meg kell érteni, hogy mi is történik itt. So these people are enjoying in the world. Ezek az emberek a világban élveznek, They're having a good time. jól érzik magukat, But it's so shallow and hollow. és teljesen üres az egész. And they know it. És ők tudják. Many of the people, they know it. They know that they're lying to themselves. Az emberek tudják ezt tudják, csak hazudnak maguknak. They know that there must be something more to life. Ők érzik, hogy valami, az élet azért nem csak erről szól. They know that this is not satisfying me on any kind of level. És érzik azt, hogy ez őket egyáltalán nem teszi elégedetté semmilyen szinten. But they don't know any better. They don't know what else Csak is nem better tudnak than this. ennél jobbat. They're actually confused. Tulajdonképpen meg vannak zavarodva. And if they stop and really look at themselves, then they'll realize I'm miserable. És hogyha egy pillanatra megállnak és felmérik a helyzetüket, rá kell jönniek, hogy nyomorultak. Because I don't have a goal in life. Nincs célom az életben. So Narad Muni sees this in Prācīnabarhiṣat. Nárada Muni látja ezt Prācīnabarhiṣatban. He sees that this person is misguided. Látja, hogy ez az ember tévúton jár, He's going down the wrong route in life. helytelen úton jár. And Narad Muni is a soft-hearted Vaishnava. És Nárada Muni egy lágyszívű Vaisnava. He wants to help. Akar segíteni.
You know, we have this phrase in English, Bible bash. You know? You know, when someone just... Van angol ez a kifejezés, amit körülbelül úgy lehetne lefordítani, hogy aki a Bibliával veri fejbe az embereket. Does it work? Basically that, you know, someone comes along, a preacher comes along and starts to bash them with, you know, verses and phrases from the scriptures. Ilyen elkötelezett, majdnem azt mondtam, elvetemült prédikátorok, akik jönnek és a Bibliával jó fejbe verik az embereket. Yeah, and that just smash them with the truth. És pofájukba vágják az igazságot. So this is sometimes a mood of a preacher. Vannak ilyen prédikátorok, akik ilyen hangulatban vannak. Narad Muni is a little more refined. Narad Muni egy kicsit finomabban csinálja. He sees that this person is in trouble, he's suffering, he needs help. Tehát látja, hogy az ember gondban van, bajban van, és szüksége van segítségre. And he genuinely wants to help. És ő tényleg akar segíteni. And therefore someone who actually really wants to help, rather than someone who wants to prove that they have the truth and they're going to instruct you about what you're doing wrong. Igen, tehát ugye ez az, hogy az igazi részvét az nem olyan, hogy én tudom az igazságot, bebizonyítom azt, hogy te tévedsz, és akkor én leszek itten a Jani. So it's two different moods. Ez két különböző hangulat. Number one, Narad Muni sees that he needs help. Narad Muni látja, hogy szüksége van segítségre. And number two, he wants to actually do something about it. És másodszorban pedig akar is valamit tenni ezért. Hogy someone who's not affected by other people's suffering. Valaki, akit nem érint meg mások szenvedése. They haven't yet understood what a Vaishnava is. Az nem igazán értette meg, hogy milyen egy Vaishnava. Raghunath Das Goswami says, para dukkha dukhi. De Raghunath Goswami mondja ezt. To feel pain in other people's pain. Hogy a más ember fájdalma bennünk is fájdalmat keltsen. So actually Raghunath Das Goswami describes that Sanatana Goswami helped him so much. This is one of his prayers in Vilapa Kusumanjali where he's glorifying Sanatana Goswami, saying that Sanatana saw me and I was suffering and therefore he helped. A Vilapa Kusumanjaliban elmondja, hogy Sanatana Goswami hogyan könyörült meg rajta, mert látta, hogy ő szenved, és hogyan segített neki. And he's expressing his gratitude. És kifejezi a háláját. So a Vaishnava is a preacher. Tehát egy Vaishnava az prédikátor. Part of being a Vaishnava means to help others in Krishna consciousness. Ha valaki Vaishnava, annak a lényegéhez tartozik, hogy segíteni akar másokat. To help people to become freed of their misery and their suffering. Hogy segítsen embereknek abban, hogy megszabaduljanak a nyomorúságuktól és a szenvedésüktől. So a doctor friend of mine was saying that he loves being a doctor. Egy orvos barátom mondja, hogy nagyon szereti a szakmáját. He loves to help, he loves to make a difference. Nagyon szereti az emberek, szeret segítséget nyújtani az embereknek, hogy megváltoztassák az életüket. But he said there's one thing which he really doesn't like, one aspect of his job. De van a munkájának egy olyan aspektusa, amit nem igazán szeret. He said when he has to tell someone that they're terminally ill, that they're going to die. Amikor valakinek meg kell mondani azt, hogy most már gyógyíthatatlan beteg, és hogy most nem sokára meg fog halni. He said that part of his job is really tough and he doesn't like it. Azt mondja, hogy a munkájának ez a része az kemény. Similarly, for a preacher, it can be difficult to tell people the hard facts. Egy prédikátor számára esetleg nehéz lehet az emberekkel a zord tényeket közölni. So then a Vaishnava will look for the most effective way possible to do it. Lehetőleg egy Vaisnavának meg kell találni a leghatékonyabb módot, hogy ezt megtegye. And in some cases it may be just to tell them straight, direct. Van úgy, hogy az a legjobb, hogyha direktbe megmondjuk neki. And in other cases it may require a different kind of approach. De lehet más alkalommal, vagy más helyzetben mást hogyan kell csinálni. But they'll know that it's important to tell the person. De azt tudják, hogy nagyon fontos, hogy meg kell mondani. Otherwise you're doing them an injustice, you're not actually serving them. Akkor, mert hogyha ezt nem tesszük, akkor nem szolgáljuk őket. So Narad Muni comes and they talk
and he's kind of scoping Prācīnabarhiṣat out, scoping him out, assessing his situation, and deciding what approach is best. Tehát Narada Muni jön és beszélget Prācīnabarhiṣattal, és így felméri, vagy megcsinálja a diagnózist. So a preacher looks to see what is relevant, Egy prédikátornak nézni kell, hogy mi az, ami lényeges, what is inspiring, mi az, ami lelkesítő, what is achievable, és mi az, amit el lehet érni, and what is the truth. és mi az igazság. So he's looking to make sure that the person is giving something that's relevant, inspiring, achievable, and the truth. Tehát, hogy a személy egy olyan tanítást kapjon, ami a részére releváns, elérhető, Inspiring. Lelkesítő, és igaz is ráadásul. Yeah. So Narada Muni said, okay, well, you know, he's running out of time. Everyone's running out of time. Ugye Narada Muni mondja, hogy az idő fogy, mindenkinek fogy az ideje. But if I tell him too directly, he's a king, he'll become defensive. Tehát de hogyha én ezt most direkt a képébe mondom, akkor lehet, hogy átmegy védekezőbe. It's natural when someone comes at you straight, what do? Defend. Ha valaki jön, így neked jön, akkor mit csinálsz? Védekezel vissza. I saw a bumper sticker, you know car bumpers? Tudjátok, van a kocsiknak a hátsó milyen ütköző, vagy milyen lökhárítón szoktak lenni ilyen feliratok. And it said, love without expecting. What without? Love without. Szeres, annélkül, hogy viszonzást várnál. This works better in English, of course. Live without pretending. És élj úgy, hogy ne legyen benne tettetés. Speak without offending. Beszélj úgy, hogy ne sérts meg másokat. And hear without defending. És hallj úgy, hogy nem védekezel. Very good. I'll say that again. Yeah. Love without expecting. Tehát szeress úgy, hogy nem vársz viszonzást. Live without pretending. Élj megjátszás nélkül. Speak without offending. Beszélj sértések nélkül. And hear without defending. És hallj a védekezés nélkül. 4 keys to a happy life, it says. 4 kulcs dolog a boldog élethez. So Nard decided to approach him, the king, Prācīnabarhiṣat, in a particular way. Tehát Nárada úgy döntött, hogy Prācīnabarhiṣatot egy bizonyos módon fogja megközelíteni. Avoiding touching his ego. Úgy, hogy ne érintse meg az egóját. He decided to tell him a story. Úgyhogy úgy döntött, hogy egy történetet mond el neki. And that story we will continue after a break. És ezt a történetet majd a szünet után. A little bit earlier than usual. Kicsit korábban tartjuk a szünetet, mint máskor. But it's quite a long story. Ez egy nagyon hosszú történet. Very interesting. Nagyon érdekes. And this is how Narada Muni preaches to King Prācīnabarhiṣat. És így prédikál Narada Muni Prācīnabarhiṣat. So we can reconvene in 10 minutes. May I have a remark? Please. Azok, akik türelmesen végighallgatják a szemináriumot, kapnak egy banános muffint. Oh, Maharaji also has double. Great, thank you. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay, so Narada Muni begins his preaching to Prācīnabarhiṣat. Narada Muni elkezd prédikálni Prācīnabarhiṣatnak. He scans him, he assesses him, and he decides what does this king need in order to become successful. Beszkenneli, felméri, és meggondolja, hogy mire van ennek a királynak szüksége ahhoz, hogy valóban sikeresé váljon. Narada Muni tells a story. Narada Muni belekezd egy történetbe. Who likes stories? Ki szereti a We all történeteket? like stories. Okay. Mindannyian szeretjük a történetet. So, Narada Muni describes a king. Narada Muni mesél egy királyról. The king is called Puranjan. Ezt a királyt, akiről mesél, Puranjanának hívják. Yeah, he's very handsome, very rich, very opulent.
nagyon gyönyörű testi vonásokkal van megáldva, nagyon gazdag, nagyon fényűző. He's the king of a province called Panchal. Punjab? Panchal. Panjal nevű királyságnak a királya. Actually, Draupadi was, her father was called Drupad, and he was the king of Panchal. Draupadi apukáját Drupadának hívták, és ő Panjalnak volt a királya. Anyway, it's just a name. It's not Minden significant. esetre ez csak egy név. The king wanted to enjoy. De a király élvezni akart. So he spent a long, long time looking around, trying to find the right space in order to enjoy. És hosszú időn keresztül kereste a megfelelő helyet, ami a legalkalmasabb az élvezetre. Eventually, Puranjan came across a city, Végül Puranja rátalált egy városra. and the city was beautiful. És ez a város csodálatosan gyönyörű volt. And it's described as a city of 9 gates. És erről a városról úgy írnak, mint a 9 kapus város. Everything in the story has a reason. Ennek a történetnek minden egyes eleme okkal van. So after I've told the whole story, I'm going to decode it. Miután elmesélem az egész történetet, akkor dekódolni fogjuk. So Puranjan enters into the city. Puranjan belép a városba. He looks around and is marveling all of the amazing facilities and opportunities for sense enjoyment. Belép a városba, és elvarázsolják őt az érvezetre, az érzéki élvezetre való lehetőségek tárháza. He thinks this is where I can fulfill all of my desires. Azt gondolja, hogy na ez az a hely, ahol minden a vágyamat be tudom teljesíteni. So he thinks, let me stay in this city. És akkor azt gondolja, hogy hát itt maradok ebben a városban. When Puranjan entered the city, a friend came right behind him and entered with him. Amikor Puranjan belép a városba, akkor egy barátja követi őt közvetlenül mögötte. The friend's name was Avigyata, Avigyatának hívták ezt a barátot. the unknown one. Az a személy, aki ismeretlen. So the two entered the city together. Együtt lépnek be a városba ketten. Like any good story, there's a little bit of romance. Mint minden jó történetben, itt is van egy kis románc. So Puranjan meets Puranjani, Puranjana találkozik Puranjanival, and he falls in love. és szerelembe esik. A beautiful lady. Csodálatos hölgy. They, after some initial exchanges, they get married. És kezdeti kapcsolatot követően összeházasodnak. Puranjani comes along with 10 servants. Puranjani 10 szolgával érkezik. So like this, Puranjan, along with Avigyata and Puranjani and the 10 servants, they enjoy for many, many long years. Puranjana Avigyatával együtt, és akkor ott van Puranjani a 10 szolgájával, akkor hosszú időn keresztül ők együtt élveznek. Prācīnabarhiṣat is fixed, he's absorbed, he's so interesting. What is going to happen next? És Prācīnabarhiṣat levegőt se vesz, annyira izgul, hogy mi lesz a következő, mi fog történni. He's very engaged by this story. Ez a történet nagyon leköti a figyelmét. So at a certain point, Puranjan got a little bored and he decided to leave. A történet egy pontján Puranjan egy kicsit megunja a helyzetet, és úgy dönt, hogy elmegy. He left his wife behind and he went out hunting. Maga mögött hagyta a feleségét, és elment vadászni. Yeah. And he began to kill animals Elkezdett állatokat ölni. mercilessly. Kegyetlenül. And in this way, he tried to enjoy in a different way. És ilyen módon egy más formában próbált élvezni. Yeah, so he got a little bored of married life, so he decided to do something a little different. Szóval egy kicsit úgy megunta a házas életet, és úgy döntött, hogy egy picit más dolgot fog csinálni. But in this way, he didn't feel too good. De így nem érezte túl jól magát. So eventually he returned to the palace, Ezért végül visszatért a palotába. returned to his wife. Visszatért a But feleségéhez. his wife, Puranjani, had become emaciated. De a felesége Puranjani hát úgy kiábrándult belőle, vagy úgy elfordult tőle. Lefogyott. Yeah? Yeah, emaciated, yep. Lost weight. He lost weight, yep. Okay. Lefogyott, köszönöm szépen.
She was so unhappy and depressed Nagyon szomorú volt és depresszióba esett. because Puranjan had left her. Azért, mert Puranjan elhagyta. But then Puranjan said, I'm back and I'm here ready to be with you again. De aztán Puranjan visszatért és mondta neki, hogy most újra itt vagyok és kész vagyok újra veled lenni. I know I neglected you, I left abruptly, but now I've returned. Tudom, hogy itt hagytalak és váratlanul elhagytalak, de most újra visszatértem. Let us get back together again. Egyesüljünk újra. So they got back together Akkor újra egyesültek, and they had union. és egyesültek. And they had 1,100 sons És 1100 fiúk született. and 110 daughters. És 101 lányuk. Don't ask how that's possible. Kérlek, ne kérdezzétek meg, hogy ez hogy lehetséges. They had so many children Rengeteg gyerekük született. living in this city of 9 gates. A 9 kapus városban élve. So all this has significance, and I'll explain Yeah. what each step means. Mind ezeknek a dolgoknak jelentősége van, ezt majd el fogom mondani, hogy mi mit jelent. Meanwhile, Prācīnabarhiṣat, he's absorbed, he's hooked, he's very interested in the story. Mindeközben Prācīnabarhiṣat akkor feszült figyelemmel hallgatja a történetet, teljesen elragadta, magával He ragadta. says, I'm enjoying this story, carry on, tell me more. És mondja Nárada Muninak, hogy fú, nagyon élvezem ezt a történetet, mondd még, mesélj még. Narada Muni says, everything was going well. Nárada Muni mondta, hogy, hát folytatta a történetet, mondta, hogy minden jól ment, But de then another king comes to attack the city of 9 gates. aztán jött egy másik király, hogy megtámadja a 9 kapus várost. King called Chandavega. Jandavega. And he tries to enter into the city of 9 gates. És ez a király próbál betörni ebbe a 9 kapus városba. But in the city of 9 gates there's a serpent. De a 9 kapus városban van egy kígyó, egy mérges kígyó. And he's trying to fight off Chandavega, És ezt a Chandavégát próbálja visszaverni. defend the city, Próbálja megvédelmezni a not várost. allow him to enter. Próbálja megakadályozni azt, hogy betörjön. And he's successful for some time. És bizonyos ideig akkor sikeresebben. But then gradually the serpent begins to lose power. De lassan ez a mérges kígyó kezdi elveszíteni az erejét. Chandavega's daughter is called Kala Kanya. Chandavégának a lányát úgy hívják, hogy Kálakanya. And when the serpent became weak enough, Kala Kanya just entered into the city. És amikor a mérges kígyó ereje elfogyott, akkor Kálakanya egyszerűen csak besétált a városba. The serpent, as it lost energy, Chandavega also entered into the city. Amikor a mérges kígyó teljesen elveszítette az erejét, akkor Chandavega is belépett a And városba. all of their associates came in and they wreaked havoc in the city until eventually the city was ablaze, it was on fire. És végül minden társuk bejött a városba, és hatalmas felfordulást okoztak, és a vége az lett, hogy lángokban állt az egész város. Everything was destroyed. Minden elpusztult. Puranjan, as he was dying, Puranjan, amikor haldoklott, what did he remember? mire emlékezett? Puranjani. Puranjanira. So what happens? So mi történik? Yam yam vapi smaram bhavam tyajanti anta kalevaram. Whatever you remember at the point of death, to that you shall go. Bármire is emlékszik az ember teste elhagyásakor, azt írják kétségtelenül. In his next life, Puranjan, because he remembered his wife, he remembered a woman, what does he become? Következő életében, mivel Puranjan egy nőre emlékezett a teste elhagyásakor, mivé válik, mi lesz belőle? So this is what's described if a husband and wife are very attached to one another, when they leave, then they remember one another. The husband becomes a woman and the wife becomes a man in the next life. Ugye erről beszélnek a szentírások, hogyha egy férj-feleség túlságosan ragaszkodnak egymáshoz és elhagyják a testüket, akkor az egymásra való, vagy mivel egymásra gondolnak a halál pillanatából, ezért a férfiből nő lesz, a nőből pedig férfi. So what do we have to be attached to at the point of death? Szóval a halálunk pillanatában mihez kell, hogy ragaszkodjunk?
What do we have to be attached to? Mihez kell, hogy ragaszkodjunk? Who do we have to be attached to? Kihez kell, hogy ragaszkodjunk? Krishna. Krishnához. Krishna. And therefore we have to live our lives now, not tomorrow, not later. Now we have to learn to live our life where we're cultivating an attachment for your wife. No, husband, no. For Krishna. Ezért már most úgy kell élni az életünket, és nem holnap, vagy holnap után, vagy valamikor, hanem most úgy kell élni az életünket, hogy a Krishna iránti ragaszkodásunkat fejlesztjük, és azon dolgozunk. So Narad Muni says there's more. Szóval Narada Muni akkor mondja neki, hogy van még a történetből. The story continues. Folytatódik a történet. Puranjan in his next life becomes a woman. Puranjan következő életébe nőként születik meg. He's the daughter of the king of Vidarbha. Vidarbha királynak a lánya lesz belőle. He's called Vaidarbhi. És Vaidarbhinak hívják. Lived a nice life, very comfortable, very opulent. Nagyon kényelmes, kellemes életet élt, gazdagsággal és pompával körülvéve. And she married someone called Malayadhvaj. És egy olyan férfihoz megy feleségül, akit úgy hívnak, hogy Malayadhvaj. He was a very good husband. Aki egy jó férj volt. And they gave birth to many children. És nekik is sok gyermekük születik. Later on, when the children were born, Malayadhvaj retired to the forest. És később, amikor ugye a gyerekek, when they were grown up, Yeah. amikor a gyerekek felnőttek, akkor Malayadhvaj akkor elment az erdőbe, elvonult az erdőben. And Puranjan, who would become Vaidarbhi, és Puranjana, ugye, aki a következő életében Vaidarbhi lesz, Vaidarbhi followed her husband to the forest. Akkor Vaidarbhi követi a férjét az erdőben. And eventually Malayadhvaj, the husband, he died. És végül Malayadhvaj, a férj, elhagyja a testét. And Vaidarbhi was witnessing the whole scene. Vaidarbhi pedig végignézi az egész jelenetet. And at that point an old brahmana came and he took her and escorted her to the ultimate goal of life. És akkor a történetnek ezen a pontján jön egy brahmana, aki megfogja és elviszi őt az élet végső céljához. Prācīnabarhiṣat was listening to this whole story. Prācīnabarhiṣat végighallgatja ezt az egész történetet. There are many more details actually. I've given a summary of the story. Még sokkal több részlete van a történetnek, igazából most egy összefoglalót adtam. It spans 3 or 4 chapters. 3-4 fejezeten ível át ez a történet. So these are the main points. Ezek voltak a fő pontjai. So Prācīnabarhiṣat, he's absorbed, he's very interested by Narad Muni's story. What is he talking about? Prācīnabarhiṣat nagyon el van merülve, Prācīnabarhiṣat nagyon el van merülve Puranjan történetét hallgatva Narada Munitól. He says, it's a very interesting story, but I'm sure you're not telling me this story just for entertainment. És mondja Narada Muninak, hogy nagyon izgalmas volt a történet, de biztos vagyok benne, hogy ezt nem csak azért mondod el, hogy szórakoztass vele. But I'm struggling to work out what exactly your point is here. De kicsit nehezemre esik megérteni, hogy pont mi a mondani valód ezzel. What is it that you're trying to teach me? Please help me to understand. Mit akarsz nekem ezzel tanítani? Kérlek, segíts megértenem. Please, can you help me by explaining the story further? Megtennéd, hogy segítesz nekem megérteni azáltal, hogy elmeséled a történetet? So Narad Muni explains that this is a metaphorical story, we call it an allegory. Narada Muni mondja, hogy igen, ez egy metaforikus történet volt, amit úgy hívnak, hogy allegória. Actually, this is the life of a conditioned soul. Igazából ez a történet egy feltételekhez kötött lélek életéről szól. And all of each detail, it describes various aspects of our reality as conditioned souls. És a történet minden egyes részlete a mi helyzetünket vagy valóságunkat képezi le nekünk, akik feltételekhez kötött lelkek vagyunk. So, yeah, I should do this in Hungarian, shouldn't I? Okay. So, Puranjan is the soul. Szóval Puranjan, ő a lélek. The conditioned soul in the Egy material feltételekhez world. kötött lélek, aki idejön a világba. And he's the king of the province of Panjal, we said. És Panjal tartománynak a királya. He was searching for a place
to enjoy. És keresett egy helyet, ahol élvezheti az életet. So then he comes to the city of 9 gates. És akkor elérkezik a 9 kapus városhoz. Yeah, so Puranjan is the spirit soul, the Atma. Puranjana, ő a lélek, az átma. And it's trying to find a space, so the Atma finds a body. Szóval a lélek akkor keres magának egy testet. Having left Krishna, or being separated from Krishna, the materially conditioned living entity is looking for enjoyment. Elhagyva Krishnát, a feltételekhez kötött lélek keres egy helyet, ahol keres egy testet, amiben kimerítheti az élvezetre való vágyát. Looking to enjoy separate from Krishna. Keresi azt a lehetőséget, hogy Krishnától függetlenül hogyan tud élvezni. There is enjoyment in the spiritual world, of course. Lelki világban is természetesen van élvezet. But that is all enjoyment in line with, in association with Krishna. De ez olyan fajta élvezet, ami a lelki világban van, ami Krishnával összhangban van. The conditioned living entity has a tendency to look for enjoyment away from Krishna. A feltételekhez kötött léleknek arra van hajlama, hogy olyan élvezetet keressen, ami Krishnától független. So scripture describes Śrīmad-Bhāgavatam bhoga vanchakare nikatastha mayatare japati adhare. So that at a certain point a living entity, Krishna Bahirmukha, turns away from Krishna. Szóval ezt beszélnek erről a szentírásokról, hogy a feltételekhez kötött lélek, Bahirmukha, elfordul Krishnától. Bhoga vanchakare, he desires to enjoy. Bhoga vanchakare, arra vágyik, hogy élvezzen. What happens when we try to enjoy separately from Krishna? De mi történik akkor, amikor arra törekszünk, hogy Krishnától függetlenül élvezzünk? This verse gives a very clear explanation. Ez a vers nagyon világos magyarázatot nyújt. Nikatastha maya, when you come close to maya, Amikor az ember közel jut, vagy közel kerül májához, tare japati adhare, maya slaps the living entity. akkor mája pofon veri az élőlényt. So this is what one receives when a conditioned soul tries to enjoy separately from Krishna, you get a slap. Ez történik, amikor a feltételekhez kötött lélek Krishnától függetlenül akar élvezni, akkor mája pofon vágja. And if you don't learn, then you get another slap. És hogyha nem tanulsz belőle, akkor kapsz még egy pofont. And if you still don't learn, another slap. És hogyha még valaki mindig nem tanulja meg, akkor kap egy harmadik pofont. And the slaps continue and continue and continue and maybe get more and more intense until eventually you get it. És hogyha valaki nem tudja megtanulni a leckét, akkor egymás után jönnek a pofonok egészen addig, amíg valakinek le nem esik, meg nem érti. The question is, how many slaps do we need? A kérdés az, hogy hány pofonra van szükségünk. Everyone gets their slaps. Mindenki megkapja a pofonjait. Different directions, different ways. Különböző helyekről, különböző módokon. But everyone gets slapped in the material world. De az anyagi világban mindenki megkapja a pofonjait. And how long does it take for us to learn? That's really the question. Mennyi időbe telik számunkra megtanulni a leckét? Ez a fő kérdés. Some people it's quick. Vannak, akiknek gyors. Some people it takes a long, long time. De vannak olyan emberek, akiknek hosszú évekre vagy időre van szüksége. In a class there are many students and they all learn at their own pace. Egy osztályban ott vannak a diákok, de minden diák a saját ütemében tanul. Prabhupada said there are different types of students. Prabhupada beszél arról, hogy különböző fajta diákok vannak. There's a type of student who hears and from hearing learns. First class. Van az a fajta diák, aki hallás útján megérti, és akkor Prabhupada mondja, hogy első osztályú diák. Second is he observes, sees others suffering, sees others going through hardship and learns from that, observing others. A második osztály, vagy a második osztályú, az pedig az, amikor valaki tud látni, és látás alapján megérti másoknak a szenvedését, és abból van egy megvalósítás. And then there's a personality who suffers. És aztán van az a személy, aki szenved. You get a slap Kapsz egy pofont, and then you learn. és akkor megtanulod. Third class.
harmadrendű. And then again slap, again slap, again slap, and you 4th class, 5th class, 6th class. Prabhupada said 10th class. És akkor, hogyha valakinek pofon után még mindig nem elég a pofon, akkor negyedosztályú, 5-öt, 6-ot, Prabhupád mondja, hogy tizedrendű, tizedosztályú. Shishidhanitaya Vijay Guranga ki. So this wandering Paranjan represents this living entity, the spirit soul, Atma. A vándorló Puranjana a szellemi lelket képviseli, az átmát. Yeah, and he enters into this city of 9 gates and decides this is a good space, a nice place in which I can enjoy. És belép a 9 kapus városba, és meghozza azt a döntést, hogy igen, ez egy jó körülmény, egy jó hely, ahol én az élvezetnek szentelhetem magam. So this body is known as a city of 9 gates. Ezt a testet úgy is ismerik, mint egy 9 kapus város. Meaning there are 9 holes. Mi azt jelenti, hogy 9 lyuk van rajta. 1 mouth, 2 nostrils, 2 eyes, 2 ears, and at the bottom 2. A száj, a 2 orrjuk, a 2 szem, a 2 fül, és még lent 2. Yeah, so the material body is a city of 9 gates. Paranjan enters. Az anyagi test, ez egy 9 kapus város. Paranjan enters the city with a friend. Puranjana egy barátjával együtt lép be a városba. Avigyata. Avigyátával. This is the super soul. Ő nem más, mint a felső lélek. Yeah, so one who knows everything. Valaki, aki mindent tud. So Jiva Goswami describes that there's 2 birds sitting in a tree. Jiva Goswami magyarázza, hogy 2 madár ül a fán. One is eating the fruits, Az egyik madár csipegeti a fának a and gyümölcseit, the other is witnessing that bird eating the fruits. a másik pedig az első csipegető madárnak a tetteit figyeli. The soul is acting in this world, and the super soul is upadrishta anumanta. He's the observer and the permitter. A lélek cselekszik ebben a világban, a felső lélek pedig ő a jóváhagyó és a megfigyelő. So the super soul doesn't interfere with the free will of the living entity. A felső lélek nem avatkozik be az egyéni léleknek a szabad akaratába, But he observes the activities, just watches. hanem csak megfigyeli a tevékenységet, így figyel. And Krishna says in the Bhagavad Gita 15:15, Sarvasya chaham hridishani vishto mattasmritir jnanam apohanam cha. Vedaischa sarvairaham eva vedyo vedantakrit vedavit eva chaham. That Krishna is sitting in everyone's heart. Krishna mondja a Bhagavad Gitában, hogy mindenki szívében ott lakozom. In the form of the super soul. Felső lélek formámban. And that super soul, Krishna brings knowledge, remembrance and forgetfulness. És Krishnának ez a formája hozza a tudást, az emlékezést és a feledékenységet. Have you ever had the situation where I've had that many times, I'm about to leave my room, I'm going out, and then I have to remember this is so important. Többször fordult már velem elő, hogy akkor mentem volna ki a szobámból, és amikor léptem ki az ajtón, akkor eszembe jutott, elfelejtettem valamit, ami nagyon fontos. Or I'm speaking to someone distributing a book, and they ask a question or they say something. Vagy amikor könyvet osztok valakinek, és feltesznek egy kérdést, mondanak valamit. And without any processing or without really engagement of the intelligence, a response comes out. És igazából úgy jön a válasz, hogy az intelligenciám nem vesz részt a folyamatba, csak így megnyilvánul. And I think, where did that come from? És így gondolkozom, honnan jött most ez a válasz? I never even thought I knew that. Nem is tudtam, hogy én ezt tudom. But it's exactly what they need to hear. De ez pont az, amit hallaniuk kell. I'm sure we all have these situations. Biztos vagyok benne, hogy nektek is volt már hasonló helyzet. Different situations in life. That is the super soul. Ugye különböző élethelyzetekben, szóval ez a felső lélek. It's Krishna within. Krishna, aki belül van. Yeah. So there's Krishna is residing within all of us. Mindannyiunkban Krishna ott lakozik. So that is the super soul. Ez a felső lélek. Yeah. The friend. A barát. We're never alone.
Sosem vagyunk egyedül. We should never feel alone. Sosem szabad, hogy úgy érezzük, hogy egyedül vagyunk. I used to watch football long time ago. Réges-régen néztem focit. And there's a football club called Liverpool FC. Van egy olyan foci csapat, akit úgy hívnak, hogy Liverpool FC. And their not subtitle, their slogan is "You'll never walk alone." És az ő szlogenjük az az, hogy sosem mész egyedül. And I always, not always, but I often think of that. Yeah, we're never alone. És ez úgy visszacseng nekem, hogy igen, sosem vagyunk egyedül. So we should never feel alone because Krishna is there with us constantly. Szóval sosem szabad úgy gondolnunk, hogy egyedül vagyunk, mert Krishna mindig ott van velünk. When no one else really cares, no one else is around, Krishna is always there. Hogyha senkit nem érdekel, hogy mi van veled, senki nincs a közeledben, de Krishna mindig ott van. And he's always interested in you. És mindig érdekli, hogy mi van veled. He always wants to engage. Mindig próbál kapcsolódni. He's never too busy. Sosem túlságosan elfoglalt. He's never too, got other interests, disinterested or bored with you. És sosincs az a helyzet, hogy nem érdekli, hogy mi van veled, vagy így beleunt a veled való kapcsolatba. He always wants to engage. He always wants to talk. Mindig akar kapcsolódni, mindig akar beszélgetni. That's Krishna inside. Ez Krishna, aki bennünk van. We have to engage in that relationship in a meaningful way. És ebben a kapcsolatban egy jelentőségteljes módon kell részt venni. But we have to learn Krishna's language. De meg kell tanulnunk Krishnának a nyelvezetét, vagy meg kell tanulnunk, hogy tudunk vele kapcsolódni. It's like I try to talk to Roy Rampru in the Brahmacharya ashram sometimes. But Néha próbálok mondjuk Roy Ramprabhuval beszélgetni, aki bent lakik a Brahmacharya ashramban. But after almost 9 years, I haven't learned his language properly yet, so I can't engage with him properly. De még 9 év után sem tanultam meg a magyar nyelvet teljes mértékben, ezért nem tudok vele igazából kapcsolódni. He doesn't speak English, he only speaks Hungarian. Mert ő csak magyarul beszél, ő nem beszél angolul. So in the same way, we have to learn Krishna's language. Szóval hasonló módon nekünk is meg kell tanulnunk Krishnának a nyelvét. Anyway, sorry. So, next. Meg kell tanulnunk Krishna nyelvén beszélni. Szóval a következő, Puranjani. So, the living entity enters into the city of nine gates, enters into this body, and then begins to associate very closely with the material intelligence. Szóval a lélek belép az anyagi testbe, belép ebbe a 9 kapus városba, és az anyagi intelligenciával nagyon szoros kapcsolatba lép. Intelligence mind, let's take it as one block. Mondjuk az intelligencia elme, ezt most tekintsük egy egységnek. The subtle body, mind, intelligence, false ego. Ugye ez a finom fizikai test, az elme, intelligencia, hamis ego. So the soul becomes covered by this subtle material substance. A lelket befedi ez a finom anyagi burok. So through this material intelligence, ezen keresztül, az anyagi intelligencián keresztül, one looks to fulfill one's material desires. Ezt lefoglalva, ezt használva az ember próbálja beteljesíteni az anyagi vágyait. Remember that Puranjani came with 10 servants. Emlékezzetek vissza, hogy Puranjani, ő 10 szolgával érkezett. Those 10 servants are the 10 senses. Ez a 10 szolga, a 10 érzék. Krishna says in the Bhagavad Gita, Indriyani prayanyahur, indriyabhya parammana, manasastu parabuddhir, yobodhe prasastusa. So he says, this is a hierarchy. Krishna beszél erről a Bhagavad Gitában, hogy van egy hierarchia. There's the senses. Vannak az érzékek. They're controlled by the mind. Az érzékeket fogja össze az elme. The mind is then controlled by the intelligence. Az elmét kontrollálja az intelligencia. And above the intelligence is the soul. És az intelligencia fölött pedig ott áll a lélek. So these 10 senses, they are servants of the intelligence. Szóval ez a 10 érzék, ez az intelligenciának a szolgái. They're the servants of Puranjani. Puranjaninak a szolgái. So Puranjan, the soul, is associating with the subtle body, and in turn the desires are
lived out through the senses. Szóval Puranjana, a lélek társul ezzel az anyagi befedettséggel, Puranjanival, és akkor ilyen módon tudnak megvalósulni az anyagi vágyai vagy elképzelései. So together, Puranjan in this city, along with his friend watching, through the mind, intelligence, force, ego, with the agency of the senses, enjoys in the material world. Szóval Puranjana, a lélek, az anyagi test városában elhelyezkedve, a barátjával, a felső lélekkel együtt, az anyagi intelligencia segítségével a 10 érzéken keresztül élvezi az anyagi világot. And this is basically the suffering condition, living entity in the material world. És ez pontosan leírja a szenvedő feltételekhez kötött lelket, aki itt van az anyagi világban. Bhoga vanchakare, the living entity separate from Krishna, turned his face away and looks to enjoy in the material world. A feltételekhez kötött lélek elfordította arcát Krishnától, és keresi az élvezetet az anyagi világban. Prācīnabarhiṣat feels like he's hanging a mirror in front of him. Prācīnabarhiṣat úgy érzi, mintha tükröt állítottak volna elé. He says, this sounds like me. És mondja, hogy hát ez olyan, mintha rólam szólna. At a certain point, Puranjan decides that he's getting a little bored of this. After many, many years of trying to enjoy like this, he gets a little bored. És évekkel később Puranjana úgy dönt, vagy úgy érzi, hogy beleunt ezekben a dolgokba, ebbe az élvezetbe. So he leaves his wife. Ezért otthagyja a feleségét. And looks for various alternative forms of enjoyment. És más útjait keresi az érzék kielégítésre. See, there's religious enjoyment. Ugye létezik vallásos öröm, vagy élvezet. One wife. Egy feleség. Follow the Vedic literatures. Követve a védikus irodalom elveit. With a view to enjoy the material world. With a view, with a desire to enjoy the material world. Még mindig azzal a nézőponttal, vagy vágya, hogy valaki élvezze az anyagi világot. But after some time, Puranjan gets bored. De egy idő után Puranjan beleun. He wants to give up this religious enjoyment governed by the Vedas. Fel akarja adni ezt a vallásos élvezetet, amit a védák szerint tapasztal. And he goes out hunting. És akkor kimegy vadászni. Looking for not so religious types of enjoyment. És keresi a nem annyira vallásos élvezeteket. More illicit types of enjoyment. Amelyek inkább tiltott élvezeteknek számítanak. Hedonism. Hedonizmus. He wants to try something different, something out of the box. Ki akar próbálni valami újat, valami szokatlant. And if you look at the world today, so many people are in this space. És hogyha körbenéztek a mai világban, annyi ember próbálkozik ezzel. More and more people are looking for hedonism. Jobban és jobban az emberek keresik a hedonizmust. And they dress it up. They give it specific scientific sounding terms. És akkor még így meg is magyarázzák, hogy ilyen nagyon jól csengő tudományos elnevezéseket adnak. To make it sound bona fide and very reasonable. Amivel egy szempontból próbálják úgy láttatni ezeket a dolgokat, amik igazoltak, vagy így indokoltak. So you have relationships these days which are non-committal. Non-committal? Not committing? You don't commit to one person. There's freedom. És akkor olyan kapcsolatok vannak napjainkban, ahol nincsen elköteleződés. You can have many partners. Az embernek lehet nagyon sok partnere. Or maybe you have one main partner, but that one main partner doesn't mind if you have a few others at the same time. Vagy az is van, hogy van egy fő partner, de az a fő partner nem bánja, hogyha időről időre vannak más partnerek. Anyway, I won't get into it. Nem fogok ebbe elmerülni, vagy ebbe a részleteibe belemenni. Unlimited varieties. Végtelen változatosság van ebben. But it's like, I remember one devotee, he gave the example, it's like you're having a bath. You know how people, we don't do it of course, but you fill up the bath and you just sit in the water. És egy bakta mondott egy ilyen példát, hogy vannak emberek, akik így megtöltik a fürdőkádat, és akkor beleülnek a vízbe. And the water may be warm. És lehet, hogy meleg a víz. But when you're in the water for some time, then it begins to feel cooler.
De amikor ülsz már egy ideje ebben a vízben, akkor úgy érzed, hogy egyre jobban hűl ki a víz. So you turn up the heat. Akkor így fölkapcsolod a meleget. And then after some time, even that warmer water begins to feel a little cool, so you turn up the heat even more. És még utána az a felmelegített víz is hűvösnek érződik, ezért még jobban föltekered. And you just keep turning up the heat. És csak egyre jobban és jobban melegíted a vizet. Crazy sense gratification after some time begins to get boring. Akár az őrült érzékkielégítés egy idő után már unalmasnak tűnik. Because fundamentally, by its very nature, it is boring, but people can't accept that fact. Mert alapvető természet az érzékkielégítésnek, hogy unalmas, de az emberek ezt nem hajlandók ezt a tényt elfogadni. So the materialistic people look for even crazier forms of sense gratification. Alphanetical? So then materialistic people look for... A materialista emberek akkor keresik az érzékkielégítésnek a legextrémebb lehetőségeit. But that gets boring after a while, so they get crazier and crazier and crazier. De még az is unalmas lesz egy idő után, ezért egyre őrültebb és őrültebb és őrültebb módjait keresik. Who knows where the end is? Ki tudja, hol lesz ennek I vége. don't want to know. Nem is akarom tudni. And I don't want to hang around to see. És nem is akarok itt maradni addig, hogy ezt lássam. Okay, so he goes out to find more excitement. Szóval akkor elhagyja a palotát, hogy több izgalmat keressen. And after some time, he gets a little bored of this. It doesn't quite work for him. He doesn't feel good. He knows it's wrong. Szóval egy idő után akkor valahogy úgy nincs jó érzése ezzel kapcsolatban, tudja, hogy ez nem helyes, amit csinál. So then he returns to his wife. És akkor így visszatér a feleségéhez. And he returns to religious enjoyment. És visszatér a vallásos élvezethez. And then they have many children. És nagyon sok gyermekük születik. 1,100 sons, 110 daughters. 1100 fiúk és 110 lányuk lesz. And this represents when two people come together, there is such a strong and deep karmic bondage which develops between them. Ez pedig azt jelképezi, hogy amikor két ember ilyen módon találkozik, vagy összejön, akkor karmikus szempontból olyan erős összefonódás van közöttük. When we engage in this world separate from Krishna, we get very bound by the karmic reactions and actions and reactions. Amikor ebben a világban Krishnától független élvezetre törekszünk, akkor nagyon gúzsba kötnek bennünket a karmikus visszahatások. I will even say that even if we're devotees, még azt is mondanám, hogy hogyha bakták vagyunk, if devotees come together with a spirit of enjoyment, hogyha bakták jönnek össze az élvezet vágyával, and not in a genuinely Krishna-centered way, egy nem őszintén Krishna központú vagy tudatú módon, we can say, oh, we're devotees, we're practicing Krishna consciousness, and therefore everything's okay. Lehet azt mondani, hogy hát igen, bakták vagyunk, gyakoroljuk a Krishna tudatot, és úgy minden jó, minden belefér. But the degree to which Krishna is genuinely a central focus in the two individuals' lives, to that degree we are protected. De olyan mértékben állunk védelem alatt, amilyen mértékben ennek a két személynek az élete középpontjában őszintén Krishna áll. The degree to which he's not, we become very bound by karmic reactions. Olyan mértékben, amennyire nem a középpontja ennek a két személy kapcsolatának Krishna, akkor olyan mértékben válik lekötötté ez a két személy. So Krishna says in the Bhagavad Gita, yagyartat karmanonyatra loko yam karma bandhana, that when Krishna is really the center, then this yagya, then one's free. Amikor igazából Krishna van a középpontban, akkor ez egy yagya, és az felszabadít. And when he's not, then karma bandhana, we're bound in a network of karma. De hogyha nem, akkor karma bandhana, akkor a visszahatások hálózata leköti az élőlényt. Be entangled in the material world. És valaki belebonyolódik az anyagi világba. Actions, reactions. A hatás-visszahatásoknak a körforgásába. And that's what the children represent. A gyermekek ezt képviselik, ezt jelképezik. Please. Csak azt szeretném kérdezni, hogy akkor a védelem az ezektől a karmikus visszahatásoktól van. Mit ért
So I would like to ask, what do you mean by saying protection? Protection is from karmic reactions? Yes. Igen. Protection from karmic reaction. Igen, védelem a karmikus visszahatások ellen. Karmic reactions bind us to this world. A karmikus visszahatások kötnek bennünket ide ebbe a világba. And they make us attached. Ragaszkodóvá tesznek bennünket. We have to live out the reactions to our actions. És el kell szenvednünk a visszahatásokat, amik a tetteinkért járnak. We have to come back to the material world if we have karmic bank balance, good or bad, we have to come back to the world. Hogyha karmikus bankszámlával rendelkezünk, akár pozitív vagy negatív bankszámlával, akkor vissza kell jönnünk ebbe az anyagi világba megkapni azt. And all of this acts as a weight which stops us from remembering Krishna. És mindezek a dolgok súlyként hatnak és húznak bennünket lefelé, és megátolnak minket abba, hogy Krishnára tudjunk emlékezni. And you know, around devotees we hear these terms so often they become cliché and don't have an impact. És bakta körökben ezek a kifejezések, ezek annyiszor elhangzanak, hogy ilyen felületessé vagy ilyen klisévé válnak, és már nincs hatásuk. But we have to deeply reflect on this. De mélyen el kell ezen gondolkoznunk. Remembering Krishna. Emlékezni Krishnára. The ability, the purity of consciousness, the freedom from the world to be able to remember Krishna. Az a fajta tisztaság, vagy elkülönülés ettől a világtól, hogy képesek legyünk a tudatunkban Krishnára emlékezni. When I pick up the Bhagavatam, to what degree can I open and actually absorb in these words? Amikor felütöm a Bhagavatamot, és elkezdem olvasni, akkor milyen mértékben tudok igazából elmélyedni benne? To what degree can I let go of everything else going on in the world and be absorbed in the Bhagavatam world? Milyen mértékben tudok elengedni mindent, ami történik velem az életben, és csak elmerülni a Bhagavatamban? To what degree when I pick up my bead bag and do my Hare Krishna, Hare Krishna? Amikor fölkapom a japa zsákomat, és elkezdem mondani a mahamantrát, to what degree can I actually hear the holy name? Akkor milyen mértékben hallom igazából a szent nevet? And pray deeply to Radhesham, please allow me to serve you. És mennyire tudok igazából mélyen imádkozni, kedves Radhesham, kérlek engedjétek meg, hogy tudjalak benneteket szolgálni. Our karmic bank balance acts as weights on our legs. A karmikus bankszámláink olyanok, mint ilyen plusz súlyok, amik húznak le bennünket. And they make our march forward in Krishna consciousness much more difficult. És amikor így próbálunk előre menetelni a Krishna tudatban, azt nagyon megnehezítik. So the degree to which we are living in Krishna consciousness, to that degree we become immunized from karmic actions and reactions. Amilyen mértékben Krishna tudatos életet élünk, olyan mértékben válunk immunissá a karmikus visszahatásokkal szemben. And devotional service is very powerful at burning up our karmic reactions. És az odaadó szolgálat nagyon hatékony, nagyon hatásos a karmikus visszahatások felégetésében. But if at the same time we're accruing more, de hogyha egy időben újabb visszahatásokat húzunk magunkra, then we're still walking with weights. Akkor még mindig súlyokkal együtt menetelünk. And it's tough enough already. És már így is elég nehéz. So Krishna consciousness requires a certain lifestyle. A Krishna tudathoz szükséges egyfajta életmód. A Krishna tudat megkövetel egyfajta életmódot. If you compare it to how people are living in the world outside and their conceptions, hogyha összehasonlítjuk azzal, hogy az emberek hogyan élnek ebben a világban, milyen felfogásban, then it seems really intense. Akkor nagyon intenzívnek tűnhet. 16 rounds and 4 eggs is intense enough. A 16 kör és a 4 szabály, ez önmagában elég intenzív. If you compare it to people outside. Hogyha összehasonlítjuk a kint élő emberekkel. At the same time, I just envisage a sage sitting in a temple, and that's his life. That's all he does. He just chants the holy names, reads about Krishna, remembers Krishna. That's life. És akkor ezzel szemben pedig megjelenik a szemem előtt egy kép egy bölcsről, vagy egy szentről, aki ül a templomban,
énekli a szent nevet, és hall és beszél Krisnáról, ami az élet. And if you go to India, still today in many places, that's very normal. És hogyha elmentek Indiába, akár napjainkban, akkor sok helyen ez egy norma. Dedicating your life to God realization. Az norma az, hogy emberek az életüket Isten megvalósításának szentelik. So it just depends on what reality is, what our conception of reality is. Igazából azon múlik, hogy mi a mi felfogásunk, vagy mi a mi valóságunk. But a serious spiritualist will take that step to say, okay, I want to dedicate this life and as much energy and effort as I can to understanding God, Janma Karma Chami Divyam. De egy komoly lelki gyakorló, vagy lelki törekvő, akkor meghozza ezt a döntést, hogy igen, akkor az életemet ennek fogom szentelni, hogy ezt megértsem, megtudjam. And that mentality opens up so many wonderful, amazing possibilities to experience Krishna now. És ez a fajta hozzáállás, vagy mentalitás olyan fantasztikus kapukat tár ki, hogy az ember képessé válik megtapasztalni Krishnát most. Krishna is very real and very accessible. Krishna ő nagyon valóságos és nagyon elérhető. We just have to put our heart into this process. Csak bele kell tennünk ebbe a folyamatba a szívünket. Is that okay? Ez így jó volt? So, what happens next? Szóval mi történik ezután? Chandavega attacks. Csandavéga megtámadja. Everything's going on okay, it would seem. Úgy tűnik, hogy minden jól megy, He's enjoying, élvez, got everything he needs, megvan minden, amire szüksége van, and underneath though, he's accruing lots of karma. de a felszín alatt nagyon sok karmát halmoz fel. But it may not be visible or experienced at that time. De lehet, hogy akkor, amikor ez történik, az a karma az nem látható és nem érzékelhető, vagy nem nyilvánul meg. He's building a not so bright future for himself. Saját maga számára egy nem túl fényes jövőt épít. But at that time, he doesn't realize. De amikor csinálja, akkor erre nem döbben rá, nem látja. It's the modern day mentality of YOLO. Ez a YOLO mentalitás, ami egy ilyen modernkori dolog. Y-O-L-O, only live once. Ez a csak egyszer élsznek a akronimja. So enjoy now. Élvezd most! Don't need to worry about the future. Nem kell aggódni a jövő miatt, Just have a good time now. csak érezd jól magad most. But what you don't realize is you're building up so much karma for yourself. De amire az ember nem döbben rá, hogy rengeteg karmát halmoz ilyen módon fel. Which at some point you will have to deal with. Amivel egy ponton majd meg kell birkózni, vagy kezdeni kell valamit. Whether you like it or not. Akár tetszik, akár nem. You may not believe in karma, Lehet, hogy nem hiszel a karmában, but it doesn't mean it's not there. de ez nem jelenti azt, hogy nincs ott. You just don't believe it. It's okay. Csak nem hiszel benne, jó? I can say I don't believe in the traffic laws, Én is mondhatom azt, hogy nem hiszek a CRESZ-ben, a közlekedési but szabályokban. you jump a couple of red lights and the police will be after you. De hogyha átmész pár piros lámpán, akkor nyomodba lesz a rendőrség. You believing or not believing doesn't affect the truth. Az, hogy hiszel benne vagy sem, nem változtat az igazságon. So externally everything may seem okay. Internally, it's really not okay. A felszínen lehet, hogy minden jónak tűnik, de belül a felszín alatt egyáltalán nincsenek rendben a dolgok. But then, De aztán Chandavega attacks the body. Csandavéga megtámadja a testet. Chandavega is time. Csandavéga ő az idő. Yeah, he attacks the body. Megtámadja a testet. And who's protecting the body? És ki az, aki védelmezi a testet? So it describes the life airs, they're protecting. Az életlevegők azok, amik védelmezik. So Chandavega is trying to attack. I remember when I first saw some white hairs come. Emlékszem, amikor először láttam, hogy fehér hajszálak vannak, Oh my God, I'm also getting old. akkor így gondoltam, hogy Atya Úristen, én is kezdek öregedni. And I could see my psychology was saying, you too? We're also getting old?
Me as well. És akkor a pszichológiai működésem is, akkor te is, én is, mind a ketten kezdünk öregedni. We're getting old, oh no. Kezdünk megöregedni, Úristen. It's the beginning of the end. Ez a végnek a kezdete. Yeah, it happens to all of us. Mindannyiunkkal történik. But that's just the beginning. A few white hair, who really cares? De ez még csak a kezdet, szóval pár fehér hajszál, ez kit érdekel. Time and tide wait for no man, Prabhupada says. De az idő és az árhullám, az senkire sem vár. Mondja Prabhupada. Actually, Prabhupada is quoting Chaucer, Geoffrey Chaucer, an English writer. Prabhupada idéz egy angol írótól, Geoffrey Chaucer. Tőle idéz. Dagály, igen. Dagály nem vár senkire. Dagály meg az idő, igen. Everyone's going to get old. Mindenki meg fog öregedni. And old age begins to attack the body. És az öregkor elkezdi megtámadni a testet. Chandavega is attacking the city of 9 gates. Chandavega elkezdi támadni a 9 kapus várost. And the body, the life airs are protecting. És az életlevegők pedig próbálják védelmezni. And it's a fight. És ez egy küzdelem, egy harc. Clashing. Van ez a harc, összecsapás. And then eventually the life airs begin to get weaker and weaker. És idővel az életlevegők elkezdenek egyre gyengébbé válni. The serpent gets weaker, can't fight too much anymore. Ez a kígyó egyre gyengébb lesz, és már nem tud annyit harcolni. But Chandavega, old age, time. De Chandavega, az öregkor, az idő. Eventually he wins. Végül biztos, hogy ő nyer. Yeah. Kalakanya comes. És akkor jön Kálakanya. And Kalakanya is old age. Kálakanya, ő az öregkor. She just walks in. Ő csak besétál a városba. Can't do anything to stop her. Semmit nem lehet csinálni, hogy valaki megállítsa. Whether you like it or not, akár tetszik, akár nem. You're going to become 30. Az ember eléri a 30 éves kort. You're going to become 40, 50. Utána 40, 50, 60. 60. You can't stop. Nem tudod megállítani. Kalakanya. Kálakanya. It's powerful, no? It's deep. Úgy van mélysége, nem? And eventually, after the attack of Chandavega and Kalakanya, time, old age, eventually the body dies. És végül, ugye Csandavégának, az időnek és Kálakanyának a támadásai eredményeképpen a test elpusztul. The body is burnt. A test elég. The city is burnt. Ugye a várost felgyújtják, felégetik. But what do you remember in your next life? You become. So then, Puranjan, the soul, goes into another body, the body of a woman this time. De ugye amire a test elhagyásakor emlékezik, akkor azt a helyzetet írja el a következő születésében, és akkor Puranjanából egy nő lesz. In this new situation, however, Puranjan has learned some lessons. De ebben az új helyzetében már ugye Puranjana akkor megtanult pár leckét. So remember, Puranjan goes into the body of the daughter of Vidarbha. He's named Vaidarbi. És akkor Vidarbha lányaként születik meg, az ő testét fogadja el Puranjana, és akkor őt Vaidarbinak hívják. And Vaidarbi is wiser. Vaidarbi, ő már bölcsebb. She marries Malayadhvaj. Hozzá megy Malayadvácshoz. Who is Malayadhvaj? Ki Malayadvaj? He's not a traditional husband. Ő nem egy hétköznapi férj. Here he represents the guru. Ő itt a gurút képviseli. So Vaidarbi marries her guru. Vaidarbi, ő hozzámegy a gurujához. That doesn't mean that they go around the fire 7 times. Ez nem azt jelenti, hogy 7-szer körbejárják az áldozati tüzet. He's your guru. Mert az egy guru. It means Vaidarbi marries the order of her spiritual master. Ez azt jelenti, hogy Vaidarbi összeházasodik a lelki tanítómesterének az utasításával. She becomes very dedicated to following her spiritual master. Nagyon elkötelezetté válik, hogy kövesse a lelki tanítómesterét. And this is what everyone needs to do.
És ez az, amire mindenkinek szüksége van. One should, they say, marry Krishna. One should marry, we say, sometimes we say marry Néha Krishna. kifejezzük ezt a dolgot így, hogy az embernek Krishnához kell hozzámennie. Yeah, I mean, the gopis, they do the Katyayani vrata. Actually, it's Margashisha now. During this month, the gopis, they do this Katyayani vrata. Ugye most van Margashisha, ebben az időszakban van ez a Katyayani vrata, vagy áldozat, amit a gopik végeznek, hogy Krishnának legyenek a feleségei. What does this mean for us? Ez számunkra mit jelent? It means we put Guru and Krishna first. Ez azt jelenti, hogy Gurut és Krishnát tesszük az életünkben az első helyre. Following the spiritual master's order. Követjük a lelki tanítómesternek az utasításait. That takes precedence in my life. Ez prioritást élvez, vagy precedens értékű az életemben. This is the realization of a mature spiritualist. Egy érett, vagy fejlett lelki életet gyakorló személynek ez a megvalósítása. So Vaidarbhi marries the guru. Vaidarbhi ő hozzámegy a gurujához. And what is born of that? És mi születik ebből? Bhakti. Bhakti. One naturally develops bhakti. Az emberben természetes módon kifejlődik a bhakti. One advances in spiritual life. Az ember fejlődik a lelki életben. Brahmanda brahmite kauna bhagavana jeev guru krishna prasade pai bhakti lata bij. The living entity is wandering from one place to another. Az élőlény vándorol szerte az univerzumban egyik helyről a másikra. Without any clarity or direction where to go and what to do. Mindenfajta iránymutatás vagy tisztállátás hiányában, hogy hova kéne menni, vagy mit kéne csinálnia. But by some fortune, Bhagavana Jiva, a very fortunate living entity, comes in touch with the spiritual master. De valami jó szerencse folytán ez a Bhagavan Jiva, ez a lélek kapcsolatba kerül a gurúval, Krishna képviselőjével. And that spiritual master injects transcendental knowledge into the heart of the disciple. És ez a lelki tanítómester transzcendentális tudást juttat a tanítványa szívébe. And that transcendental knowledge transforms a life. És ez a transzcendentális tudás átalakítja az életét. And bhakti naturally manifests from that connection. És ebből a kapcsolatból megnyilvánul természetes módon a bhakti. Eventually the guru, Malayadhwaj, or the husband, he leaves to go to the forest. És végül, ugye a történet végén, akkor Malayadhwaj, vagy a guru elmegy az erdőbe. And Vaidarbhi follows her guru. Vaidarbhi követi a guruját. Goes to the forest. Követi a guruját az erdőben. What this means is that she follows in the footsteps of her spiritual master. Ez mit jelent? Azt jelenti, hogy a lelki tanítómesterének a nyomdokaiban halad. One of the key aspects of having a spiritual master is just having a role model in spiritual life. Az egyik aspektusa annak, hogy az embernek van lelki tanítómestere, az, hogy legyen egy példaképe a lelki életében. And of course, we look at our spiritual masters and we think, how can I ever be like him? És persze, amikor a lelki tanítómesterünkre nézünk, akkor felmerül a kérdés, hogy hogyan tudunk valahol olyanná válni, mint amilyen ő. I'll be a fraction of what he is. Mert csak egy töredéke vagyok annak, ami ő. But it gives me some inspiration, some direction, some emphasis in my life. De ad inspirációt, hangsúlyokat, és kijelöli az utat az életemben. This is where I have to head in my life. Az életemben ezt az irányt kell vennem. This is a direction, this is the mood, this is the way I need to go. Ez az a hangulat, amit el kell sajátítanom, ezek a célok, amiket ki kell tűznem, ebbe az irányba kell haladnom az életben. And I need to become more and more like this. És egyre inkább ilyenné kell válnom. And Srila Prabhupada says that in the beginning of the Bhagavatam, he said that the spiritual master lives forever in his instructions. Srila Prabhupada a Śrīmad-Bhāgavatam elején mondja, hogy a lelki tanítómester örökké él az utasításaiban. And the sincere follower lives with him. És egy őszinte követő, az vele együtt él.
So if one always lives with the spiritual master, meaning one lives with the instructions of the spiritual master, then one always feels a presence of the guru in their lives. Egy őszinte tanítvány, akkor mindig a lelki tanítómesterével él, de ez azt jelenti, hogy a lelki tanítómesterének az utasításaival együtt él, ami azt jelenti, hogy mindig érzi a lelki tanítómesterének a jelenlétét. This is what Vaidarbhi did. Vaidarbhi pont ezt csinálta. And then finally, the guru enters a fire. És akkor végül a guru belép a tűzbe. He leaves the world. Elhagyja a világot. Meaning he's always in the fire of devotional service. Aminek az a jelentése, hogy ő mindig az odaadó szolgálat tüzében él. And at that time the old Brahmana comes and he takes Vaidarbhi and takes it back to Godhead. That Brahmana is the Lord. És akkor jön egy öreg brahmana, ki megfogja Vaidarbhit és visszavezeti őt Istenhez, és ez az öreg brahmana nem más, mint Krishna. So the Lord came to take Puranjan away eventually. Szóval az Úr személyesen jött végül, hogy visszavigye Puranjanát. So that's the explanation of the story. Ez a történetnek a magyarázata. So this gives you who's who, what's what. Ugye ez akkor megadja a támpontokat, hogy ki kicsoda és mi micsoda. And it helps us to decode the story. És ez segít bennünket abban, hogy dekódolni, értelmezni tudjuk a történetet. So Narad Muni on this occasion didn't tell Prācīnabarhiṣat, you're a fool, you're enjoying in the material world, you're not going to be successful, surrender to Krishna. Szóval Narada Muni nem vágja Prācīnabarhiṣat fejéhez, hogy te egy ostoba vagy, őrület, amit csinálsz, akkor nem szabad így csinálni, hanem vissza kéne menned Istenhez. He told it through the form of a story in third person, someone else. Ugye egy egyeszem harmadik személyben, egy történet keretében adta át neki ezt a tanítást. You know, so like they say that the mother-in-law, how does she teach the daughter-in-law? Through teaching her daughter. Ugye ez mindig így felmerül, hogy akkor az anyós hogyan tanítja a menyét, úgy, hogy a saját lányát tanítja, és rajta keresztül. Szép. Lányomnak mondom, menjem is értsen belőle. Lányomnak mondom, menjem is értsen belőle. That's a Hungarian saying. Right. So this is it's much easier when it's not direct. Sokkal könnyebb, amikor nem ilyen direkt. Sometimes it needs to be direct also. Néha kell, hogy direkt legyen. Sometimes that may be best also. Néha az lehet, hogy az a legjobb. But here, Narad Muni, he gives this whole story so then Puranjan can say, wow, now I understand. De ebben az esetben ugye Narada Muni ezt az egész történetet elmeséli, és Puranjana akkor egy ponton mondja, hogy Úristen, megértettem. It just helps me to step back and understand my situation. Ez abban segít engem, hogy hátralépjek és megértsem a helyzetemet. I need to take my bhakti seriously. Komolyan kell vennem a baktimat. I need to stop manipulating the Vedic literatures for my own ends. Abba kell hagynom azt a rossz szokást, hogy a saját javamra próbálom alkalmazni, vagy értelmezni a védikus szentírást. And I need to understand that my continuous endeavors to try and enjoy in the material world will ultimately prove futile. És be kell ismernem, hogy végső soron azok a vágyaim, amik az anyagi világ élvezetére irányulnak, és az, hogy én ezt próbálom tenni, ez haszontalan. I've been missing the point. Nem értettem a lényeget. So the Narad Muni looks at this response and he says, mission accomplished. És amikor ezt a választ, vagy ezt a konklúziót meghallja Narada Muni, akkor mondja, hogy misszió teljesítve. But he felt there was one other element in the ingredient which was needed. De gondolta, hogy van még egy összetevő, amire még szükség van. So then Narad Muni tells another story. És akkor Narada Muni elmond még egy történetet. It's much quicker. Ez sokkal rövidebb. He gives the example of a deer. Akkor adja a szarvasnak a példáját. The deer is grazing, enjoying. Ugye a szarvas, vagy az őz, akkor legel és élvezi a friss füvet. It's happily going about its business. Nagyon boldogan végzi a dolgait. And is completely oblivious to a tiger which is coming up right behind it. És egyáltalán nem veszi észre azt a tigrist, aki már nagyon közel van a háta mögött.
What Narad Muni wanted to get across is that now I've told you the whole story, you know the truth, but do not waste time. Ugye Nárada Muni még ezt akarja nyomatékosítani, hogy elmondtam neked ezt az egész történetet, meg is értetted, de ne pazarold, ne vesztegesd az idődet. Don't be like a deer, just enjoying, carefree, happy-go-lucky. Ne legyél olyan, mint egy őz, aki csak így el van, legelészik, élvezi az életet, és azt gondolja, hogy minden rendben van. Shishidhanita Vijay Gauranga ki. Oblivious to the fact that you know what's coming. Ne legyen az, hogy nem veszel tudomást arról a tényről, ami közeleg, vagy ami biztos, hogy el fog jönni. There has to be an urgency in spiritual life. A lelki életben kell, hogy ott legyen, jelen legyen a sürgősség érzése. As you get older, you become more mature, you become more experienced. Amikor az ember idősödik, akkor egyre tapasztaltabbá, érettebbé válik. Hopes which you had, distractions which distracted you in the past, less so now. Azok a remények, amik akár voltak, vagy azok a zavaró tényezők, amik voltak, azok lecsökkentek. But the body, the mind, the senses are less strong, agile. De a test, az érzékek, azok már kevésbé erősek, inkább törékenyek. And therefore the ability to learn new things is less so. És pont azért idősebb korban az a képesség, hogy valaki újat tanuljon, az kisebb. The ability to adjust habits becomes more difficult. Szokásokon változtatni idősebb korban sokkal nehezebb. They say it's difficult to teach an old dog new tricks. Van ez a mondás, hogy egy öreg kutyának új trükköt tanítani nehéz. So we can't put off till tomorrow what we can do today. What we should do today. Nem szabad elhalogatnunk, nem szabad elhalasztanunk valamit, amit holnapra, amit ma megtehetünk. So Narad Muni gave him the inspiration further. Okay, now get on with it. Do it quick. Don't put it off. So Nárada Muni akkor még ezt az utasítást, vagy tanácsot mondja neki, hogy oké, de akkor most ezzel kezdjél valamit most, nem máskor, ezt azonnal csinálj. Because you're like a deer wandering around, eating grass, enjoying, but right behind you is a tiger, and that tiger means death. Ne legyél olyan, mint egy őz, aki csak legelészi a zöld füvet, és nagyon jól el van, mert ott van mögötted a tigris, közvetlenül mögötted, és ez a tigris, ez a halál. So Prācīnabarhiṣat got the message. Prācīnabarhiṣat fogadta a tanítást. And he renounced everything. Mindenről lemondott. Okay. Now back to the Pracetās. Vissza a Pracétákhoz. Yeah, so they are deep in the bottom of the sea. Ott vannak az óceán fenekén, mélyen. For 10,000 years. 10,000 évig. Intense meditation on the Rudra Gita and other great mantras. A Rudra Gitán és más nagyon komoly mantrákon meditálnak. They were happy. Boldogok voltak. Doesn't look like a very happy situation. Nem pont úgy néz ki, mint egy ilyen boldogságot adó környezet vagy helyzet. 10,000 years of austerity. 10,000 év lemondás. Difficulties. Nehézség. But they're happy. De boldogok. Because this is something you realize when you engage in austerity. Mert ez egy olyan dolog, amire az ember rájön, hogy amikor önként vállal lemondást, a nehézséget. And I remember hearing this. You begin to relish the austerity. Akkor igazából az ember elkezdi ízlelni, vagy ráérez az ízére ennek a lemondásnak. And it opens one up to having a deeper, richer experience of life. És ez kinyitja a kapukat, hogy az ember egy mélyebb és tartalmasabb módon tudja megtapasztalni az életet. It is a higher taste. Ez egy magasabb rendű íz. This is what Rishabdev teaches his 100 sons. Tapo divyam putraka yena sattvam. Rishabdev ezt tanítja a 100 fiának. That divine austerity, God-centered austerity, is not torturing the body, but it's austerities with an aim of God realization. They bring about a deeper reality, deeper realization.
hogyha valaki a lemondást nem a testes sanyargatása érdekében végzi, hanem Isten elérése érdekében, ez egy Isten központos, vagy Isten tudatú lemondás, vagy vezeklés, akkor az közelebb viszi őt. So the Pracetās are experiencing something richer, something deeper. They're satisfied inside. A Pracetāk valami nagyon komoly dolgot tapasztalnak, éreznek, és belül nagyon elégedettek. And then the Lord comes. És akkor az Úr megérkezik hozzájuk. When you ardently call the Lord from the deepest, from the innermost recesses of your heart, amikor kitartóan az ember szólítja és hívja az Urat a szíve mélyéről, then Krishna comes. akkor Krishna jön. And in this case, he comes himself. És ebben az esetben saját maga érkezik meg. And he's so happy with the Pracetās. És nagyon elégedett a Pracetákkal. And it's interesting, he comes and they've engaged in the austerity. Of course, the Lord is happy with their austerity. És nagyon érdekes, hogy akkor Krishna eljön, és nagyon elégedett azzal, hogy ők lemondásokat végeztek. But he points out something specific. De valami nagyon konkrét dologra mutat rá. He says, Varam vriddam bhadram vo yuyam me nipranandana sauharadena pritag dharma dushtoham sauhridena va. He says, I'm so happy because all 10 of you are cooperating so nicely. Azt mondja, hogy azért vagyok veletek nagyon elégedett, mert mind a 10 nagyon szépen So együttműködtek. specifically, he points out the sauharadena, surit, the friendship, the camaraderie between them. He's so happy to see that. Szóval Krishna rámutat erre, hogy ez az, ami őt ebben az esetben nagyon elégedetté teszi, ez a bajtársi, baráti, együttműködő hangulat. That's special. Ez különleges. And that's what the Lord points out. I'm so happy to see your friendship and cooperation. Ez az, amire az Úr rámutat, és mondja, hogy boldog vagyok látva az együttműködéseteket és a barátságotokat. Once I was reflecting on the disciples of Srila Prabhupada and how the austerities they have undertaken to push this mission forward and the mercy they receive for it is unrivaled. Gondolkoztam ezen sokszor, hogy Srila Prabhupádnak a tanítványai mennyi lemondást, vezeklést, nehézséget vállaltak annak érdekében, hogy tudják terjeszteni a Krishna tudatnak a mozgalmát, és hogy hogy mennyi kegyet kaptak, hogy ez ilyen páratlan dolog. And therefore they receive such mercy, such empowerment. És emiatt akkor rengeteg kegyet kaptak, rengeteg I felhatalmazást. think, how can I ever get anywhere near that kind of empowerment? Én saját magam hogyan tudok valaha közelébe kerülni ennek a fajta It seems felhatalmazásnak? so impossible. Lehetetlennek tűnik. But then one devotee once, a senior devotee said, the way we will become empowered is maybe a little different to the way they became empowered. De egyszer egy idős bakta mondta nekem, hogy az, ahogy mi felhatalmazottá válunk, az lehet, hogy másként fog megtörténni, vagy máshogy fog kinézni, mint ahogy ők felhatalmazottá váltak. They've created the Krishna consciousness movement, Ők létrehozták a Krishna tudat and mozgalmát, slowly they're passing it down. és lassan akkor átadják a következő generációknak. How will we be able to continue? Hogyan fogjuk tudni ezt folytatni? We need cooperation. Szükségünk van együttműködésre. And cooperation will be our austerity És az együttműködés lesz a mi vezeklésünk, vagy lemondásunk. in order to carry on the Krishna consciousness movement. Annak érdekében, hogy tudjuk továbbvinni a Krishna tudatos mozgalmat. Cooperation is tough. Együttműködés, ez egy nehéz dolog. And that's why Prabhupada said, your love for me will be shown by how you cooperate. Ezért mondta Srila Prabhupád, hogy az irántam érzett szereteteteket úgy tudjátok kifejezni, hogy mennyire fogtok együttműködni. It's easy to be individual, Nagyon könnyű egymagunkban lenni. to do what you want to do. Csinálni azt, amit te akarsz csinálni. Much more difficult to come together and in a unified way head towards a singular goal. Sokkal nehezebb összejönni, és egy közös cél érdekében együttműködve haladni együtt az irányba. So the Lord was so pleased by the Pracetās' austerities, but even more so by their camaraderie, their friendship. Szóval az Urat nagyon elégedetté tette a Pracetáknak ez a
barátsága, de még ezen felül is az a bajtársi hangulat, ami övezte őket. And in this way they received the Lord's blessings. És ilyen módon megkapták az Úrnak az áldásait. The Pracetās married the daughter of someone called Marisha. A Pracetāk elvették a lányát egy olyan személynek, akit Marisának hívtak. One of the children from that union was Daksha. És ennek a házasságnak az egyik gyermeke, ő Daksha. So we heard in the first session of the fourth canto how Daksha, he died, but then he came back as one of the sons of the Pracetās. Ugye tudjuk azt, hogy akkor Daksha ki volt, hallottunk már róla korábban, és ugye ő akkor elhagyta a testét, de úgy tért ő vissza, mint a Pracetáknak az egyik gyermeke. And finally, at a certain point, the Pracetās returned to the kingdom. És akkor egy ponton a Praceták visszatértek a királyságba. Trained and empowered, strengthened through their austerities. Nagyon a lemondásuk által akkor nagyon képzetté, önfegyelmezetté váltak. And ready to take on the responsibilities of householder life and kingship in a very exemplary way. És készek voltak akkor felvállalni a királyságnak a felelősségét, valamint a családos életnek a felelősségét egy nagyon példamutató módon. And in their final years, they left everything also, went to the forest and achieved perfection. És az életük végén ők is lemondtak mindenről, elmentek az erdőbe, és elérték a tökéletességet. Yeah, so that's the Pracetās. Ugye ez a Pracetákról szól. Of course, Narad Muni was their guide. Persze, Narada Muni volt a vezetőjük. Okay. So this is a very nice verse which comes up in this section. Ez egy nagyon csodálatos vers, ami ebben a részben bukkan fel. Actually, the verse comes up twice verbatim in the first canto as well as here at the end of the fourth canto. Igazából kétszer is megjelenik ez a vers, az első énekben és itt a negyedik énekben. Tulayama levenapi nasvargam napunarbhavam bhagavad sangi sangasya martyanam kimutashisha. Mariji, can you read the Hungarian? Ha eljutunk a mennyei bolygókra, vagy megszabadulunk az anyagtól, még az sem hasonlítható össze annak az értékével, a csupán egyetlen pillanatot is eltöltünk az Úr baktájának társaságban. Mit mondhatnánk akkor az anyagi áldásokról, az anyagi jólét formájában, amelyek azok számára vannak, akikre halálra? One may be transferred to the heavenly planets. Lehet, hogy valaki eljut a mennyei bolygókra. One may merge into the Brahman effulgence, become liberated. Lehet, hogy valaki eljut a Brahman sugárzásba, elérje a felszabadulást. But this is nothing compared to a moment's association with a devotee. De ez semmi ahhoz, tehát ez semmi ahhoz képest, amikor az ember megkapja egy tiszta baktának a társaságát, akár csak egy pillanatra is. Association with a pure devotee is the highest benediction. Egy tiszta baktával való társulás az a legnagyobb áldás. This verse is recited by the Pracetās. Ezt a verset a Praceták mondják. So this association with devotees is unrivaled. Ez a baktákkal való társulás, ez páratlan, felbecsülhetetlen. Narottam Das Thakur says in one song that he writes, Narottam Das Thakur egyik dalában, amelyet ő írt, következőket mondja. What does he say? Janme janme hoy eya bilash. I forget how it begins. But he basically says that if I have one benediction, Azt mondja, hogy ha csak egy áldást kérhetnék, if I can wish anything, if I have the option to wish anything, hogyha ott lenne a lehetőségem, hogy bármit kérhetnék, then there's one thing that I request. akkor egyetlen dolgot Is szeretnék. that birth after birth I get to live with devotees. Hogy életről életre, akkor baktákkal együtt lehessen. So this is his earnest, ardent desire.
Ez a legégetőbb, a legsürgetőbb vágya. And again throughout the Bhagavatam, this topic comes up of the importance of Vaishnava Sangha. És a Śrīmad-Bhāgavatamban időről időre feljön ez a téma, a Vaishnava Sangának a fontossága. And how indebted we have to be towards the Vaishnavas. What? Indebted. És hogy mennyire lekötelezettnek, hálásnak kell lennünk a Vaishnavák felé. So there's an interesting discussion by Vishwanath Chakravarti Thakur in the Madhurya Kadambini. A Madhurya Kadambiniben Vishwanath Chakravarti Thakur egy érdekes pontot említ. And the topic is basically how does devotional service begin? És ez a téma ez arról szól, hogy hogyan kezdődik az odaadó szolgálat. So Vishwanath Chakravarti Thakur gives a dialogue. Vishwanath Chakravarti Thakur egy párbeszéd formában tárja ezt föl. What is the root cause of devotion? Mi az odaadásnak a gyökere, vagy az alap oka? So he proposes one idea. Akkor felhoz egy dolgot. He says maybe it's just good fortune. Lehet, hogy csak jó szerencse? Yeah. How does that good fortune manifest? De ez a jó szerencse, ez hogyan nyilvánul meg? Maybe it's because of pious activities. Lehet, hogy jámbortettek következménye? I dig wells. Kutakat ások. So then poor people can have water. Hogy a szegény embereknek legyen vízük. I construct a hospital. Építek egy kórházat. Build an orphanage. Akkor csinálunk egy árvaházat. I help an old lady across the road. Segítek egy öreg néninek átkelni az ebrán. You do lots of pious activities and bhakti comes. Sok jámbortettet végzek, és akkor majd megnyilvánul a bhakti. Does it sound alright? Ez így helyes? No. Nem. These are all material activities. Mert ezek mind anyagi cselekedetek. Material cannot give rise to spiritual. Az anyagi nem tud az oka lenni a lelkinek. So then he says, okay, then it's the Lord's mercy. És akkor mondja, jó, akkor, hogyha nem az anyagi, akkor ez az Úrnak a kegye. Does that sound good? Ez már jobban hangzik? Bhakti comes from the Lord's mercy. A bhakti az az Úrnak a kegyéből nyilvánul meg. Agreed? Ki az, aki egyetért? Yes? You're allowed to agree. Agreed. Egyetértettek ezzel? Yeah? He says no. Azt mondja, hogy nem. Vishwanath Chakravarti Thakur says no. Vishwanath Chakravarti Thakur azt mondja, hogy nem az Úrnak a kegye. It's not from the Lord's mercy. Nem az Úrnak a kegyéből. Because he says Mert azt mondja, in the Gita, he says 9:29, Samoham sarva bhuteshu name dvesho stina priya. I'm equal to all. Krishna mondja Bhagavad Gitában 9.29-es versben, hogy mindenkivel egyenlően bánok. If Krishna is equal to all, hogyha Krishna mindenkivel egyenlő, then why are some people devotees and others aren't? Akkor miért van, hogy vannak emberek, akik baktákká válnak, és vannak, akik nem? Krishna's quality is that he's equal to everyone. Krishnának az a tulajdonsága, hogy mindenkivel egyenlő. So then bhakti cannot be born of Krishna's mercy. A bhakti az nem tud így megnyilvánulni Krishna kegyéből. Because then everyone would have it. Because? Because then everyone would have. Mert akkor mindenki megkapná. So then it says bhakti is born of a devotee's mercy. És akkor azt mondja, hogy a bhakti egy baktának a kegyéből nyilvánul So meg. you see where I'm going, right? How important devotees are in our lives. Szóval látjátok, hogy hova akarok kiukadni, hogy mennyire fontosak a bakták az életünkben. Yeah, so we're wandering around in this material ocean. Szóval itt vándorlunk ebben az anyagi óceánban. Aimless, bhaktiless. Painless? Aimless and bhaktiless. Céltalanul és bhakti nélkül. And at a certain point, somehow, by some good fortune, Bhagavan, we come in contact with the mercy of a devotee. És valahogy a jó szerencse folytán, akkor kapcsolatba kerülünk egy baktának a kegyével. And in all of our lives, you can all think of, I'm sure, a devotee who made all the difference for you. És biztos ti is tudtok gondolni egy olyan baktára az életetekben, aki a változást hozta. Through that personality and through their enthusiasm for Krishna consciousness, through their faith, you gained faith.
az ő személyiségük és hitük és lelkesedésük miatt te is kaptál hitet. And through that connection with that person, that living person, És annak az élő személynek a társulásán keresztül you are going down, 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 down. You may be living a pious life, but it's still down, down, down. ugye az ember csak így megy le, lehet, hogy még jámbor életet él, de akkor is lefelé megy. And then that person changed everything, the whole trajectory of your life, and it made it up, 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 up. És amikor ez a személy megjelenik az életedbe, akkor pedig az életednek a pályája módosul, és elindulsz fölfelé és fölfelé. And if you step back and think about the significance of that event or that situation, and that change of trajectory is huge for the individual. És hogyha hátralépünk és megvizsgáljuk ennek a momentumnak a jelentőségét az egyén szempontjából, akkor látjuk, hogy ez egy hatalmas dolog. But then Vishnu Thakur goes further. De Vishnu Thakur akkor tovább megy. And he says actually it's the devotee that makes a difference, but within the devotee, in the devotee's heart is bhakti. And that bhakti is the key ingredient. És akkor mondja, hogy de annak a baktának, aki adja a kegyét, a szívében ott van a bhakti, és ez a bhakti, ez a fő, vagy a legfontosabb összetevő. So Vishwanath Chakravarti Thakur's final analysis is that bhakti is the cause of bhakti. És Vishwanath Chakravarti Thakurnak a végkövetkeztetése az, hogy a bhakti, az a bhaktiból nyilvánul meg. It's the bhakti in the heart of a devotee, which is just bubbling up and saying, I have to give this to others. Ugye a bhakti, ami forr egy baktának a szívében, és arra készteti, hogy ezt valahogy oda kell adnom másoknak. And this is a marathon month. És most van ugye a maratoni hónap. We start today, actually the Hungarian marathon officially starts today, the 24th of November. És igazából a hivatalos Prabhupád maraton az 24-én, a mai napon kezdődik a magyarországi játrában. And this is a month where we really, number one, just reflect on what we've received. Ez egy olyan hónap, amikor mélyen el kell gondolkoznunk azon, hogy mi az, amit mi is kaptunk. We reflect on how grateful we are for this wonderful gift of Krishna consciousness. Gondolkozunk azon, hogy milyen hálásak vagyunk, hogy megkaptuk a Krishna tudatnak ezt a fantasztikus ajándékát. For the past 11 months we've been cultivating and churning our own bhakti. És az elmúlt 11 hónapban akkor gyakoroltuk és köpültük a saját bhaktinkat. And for the coming weeks in the run-up to Christmas, we try and share what we've received with others. És a következő pár hét során, ami egészen karácsonyig tart, akkor próbáljuk megosztani másokkal mindazt, amit mi is kaptunk és tapasztaltunk. And there are many ways to do that. És nagyon sok lehetőség van erre, hogy ezt hogyan lehet megtenni. Many wonderful ways to share Krishna consciousness with others. Nagyon sok fantasztikus módja van annak, hogy hogyan lehet megosztani a Krishna tudatot másokkal. But the most powerful, the most wonderful is by giving transcendental wisdom to other living entities. De a leghatékonyabb, a legerőteljesebb módja az, hogy amikor transzcendentális irodalmat juttatunk el feltételekhez kötött élőlényekhez. We have a target of distributing 250 sets of Śrīmad-Bhāgavatam. Van egy célunk, hogy a maraton ideje alatt 250 szett Śrīmad-Bhāgavatamot kiosszunk. We've been studying the Bhagavatam for the past weeks, months, years. Az elmúlt hetekben, hónapokban, években tanulmányoztuk a Bhagavatamot. And this is an opportunity to share this gift with others. És most ez egy lehetőség arra, hogy ezt az ajándékot megosszuk másokkal. Prabhupada said, even if they read one page, Prabhupada azt mondja, hogy ha csak egyetlen oldalt elolvasnak. No, one sentence. Nem is egy oldal, csak egy He said, mondatot. no, just one word is enough to transform their lives. Nem is kell egy mondat, egy szó, elég ahhoz, hogy megváltozzon az életük. So this is really a time when I really request everyone to do whatever they can to share transcendental literatures with the people, with your friends, your family, your loved ones, your acquaintances, and anyone and everyone. Szóval ez egy olyan időszak, amikor nem tudok más tenni, mint arra bátorítani mindenkit, hogy ezeket a könyveket osszátok meg minél szélesebb körben, barátok körében, rokonokkal, mindenkivel, aki
akit tudtok. And in this way they become fortunate. És ilyen módon ők is szerencséssé válnak. Just like we've become fortunate, they can also become fortunate. Ugyanúgy, ahogy mi szerencséssé váltunk, akkor ők is szerencséssé válhatnak. Yeah. So our attraction and connection with devotional service Szóval a mi vonzalmunk és kapcsolatunk az odaadó szolgálattal. by some causeless mercy, Ugye ott volt az indokolatlan kegy, we received some attraction towards devotional service. volt valamilyen vonzódásunk az odaadó szolgálathoz, As we practice devotional service according to Guru Sadhu Shastra, aztán pedig gyakoroljuk az odaadó szolgálatot, a guru, a sásztra és a szentek szerint, our attraction increases. akkor a vonzalmunk az fokozódik, And this is a positive cycle. és ez pedig egy ilyen pozitív ciklus. The more we practice, the more we gain attraction. Minél jobban gyakorlunk, annál nagyobb vonzalmat tapasztalunk. Quality and quantity practice. A minőségi és mennyiségi gyakorlás. If we're not experiencing attraction Hogyha nem érzünk vonzalmat towards devotional az service, odaadó szolgálat iránt, then we have to assess the quality and the quantity of our spiritual practice. akkor meg kell néznünk az odaadó szolgálatunknak, fel kell mérnünk a minőségét és mennyiségét. And quality spiritual practice leads to faith and knowledge. És a minőségi odaadó szolgálat elvezet a hitig és a tudásig. As we practice, we experience Krishna consciousness. Ahogy gyakorlunk, akkor megtapasztaljuk a Krishna tudatot. Krishna consciousness is not a dry philosophy, A Krishna tudat nem egy száraz filozófia, nor is it a sentimental practice. és nem is egy szentimentális gyakorlat. It's neither. Egyik sem. It is an experiential science. Ez egy tapasztalati tudás. And through that experience, faith grows. Egy tapasztalati tudomány, és ezen a tapasztalaton keresztül növekszik a hit. Bhakti pareshanu bhavo annatra chaisha trika ekakalaha. When you practice Krishna consciousness, it's like a hungry man. When he's eating, he experiences nourishment. Ugyanúgy, mint amikor egy éhes ember ételt fogyaszt, akkor érzi azt, hogy az az étel táplálja a testét. And satisfaction. Elégedettséget tapasztal, And the no more hunger. és az éhség érzete eltűnik. Tushti pushti shuddha payanugasam. One experiences this satisfaction from eating. Same in a similar way, when you practice Krishna consciousness, you experience nourishment and satisfaction. Szóval az ember akkor tapasztalja ezt az elégedettséget, amikor eszik. Hasonló módon, amikor valaki gyakorolja a Krishna tudatot, akkor is megérzi, és egyre jobban érzi ezt a boldogságot, elégedettséget. And with that, the conversation of the fourth canto ends. Így végződik a negyedik éneknek a története. At the beginning of the third canto, well, the very beginning third canto is Uddhava talking to Vidura. Ugye a harmadik éneknek a legelején Uddhava beszélget Vidurával. From the fifth chapter of the third canto up until here, the end of the fourth canto, it is Maitreya and Vidura. Ugye a harmadik éneknek az 5. fejezetétől kezdve egészen idáig ez Maitrejának és Vidurának a beszélgetése. So this conversation spanned almost 2 cantos. Szóval majdnem 2 éneken átível ez a párbeszéd. Beautiful, wonderful insights are shared. Fantasztikus, csodálatos megvalósítások, amikről beszélgetnek. Vidura pays his obeisances to his teacher, Maitreya. Vidura ajánlja tiszteletét, a hódolatát tanítójának, Maitrejának. He's learned so much. Rengeteget tanult. And he decides that now he has to go back to the palace. És akkor eldönti, hogy most visszamegy a palotába. Rewind to the first canto. Visszaugorva az első énekhez. What does Vidura do? Mit csinál Vidura? He goes to Hastinapur and speaks to Dhritarashtra, Visszamegy Hasztinápurába és Dhritarashtrával beszél. his elder brother. Idősebb bátyjával. And the bhakti in his heart. És ott van az a bhakti a szívében. The bhakti in Vidura's heart. Vidura szívében a bhakti. He transfers it to his brother's heart. Akkor ezt a bhaktit, ezt átülteti a testvérének a This is the szívébe. essence of preaching.
Ez a prédikálásnak a lényege. You have faith and knowledge, you have bhakti in your heart, and you transfer a bit of that into the heart of another. You stir their heart. Ott van a szívedben ez a hit és a tudás, a bhakti, és ezt átadod valaki másnak a szívében, ami felkavarja az ő szívét. So Maitreya stirs Dhritarashtra's, Vidura stirs Dhritarashtra's heart. Szóval Vidura akkor felkavarja Dhritarashtranak a szívét. And as I said, we at the beginning, Swayambhava Manu's children, Uttanubads, we've just come to the end of description of Uttanubads. És akkor ugye volt Swayambhava Manunak a családja, és akkor Uttanapád leszármazottait végigbeszéltük. The fifth canto will begin with the story of Maharaj Priyavrata. Az 5. ének, az pedig Priyavrata Maharaj történetével kezdődik majd. We heard about, in this fourth canto, Shiva and Daksha. Ugye a 4. énekben hallottunk Shiváról, Daksáról, We heard about Dhruva hallottunk Maharaj. Dhruva Maharajról, We heard about Prithu Maharaj. hallottunk Prithu Maharajról, And today we've just heard about Prācīnabarhiṣat. mai napon pedig Prācīnabarhiṣatról. These stories are included for us. Ezek a történetek miattunk lettek belevéve a Bhagavatamba. We have to hear and learn. Hallanunk kell őket, és tanulnunk kell We have to be belőlük. first class disciples. Első osztályú, elsőrendű baktává, tanítvánnyá kell válnunk. Bhagavatam is there to warn us. A Bhagavatam azért van, hogy figyelmeztessen Be bennünket. serious about your Krishna consciousness now. Vegyétek komolyan a Krishna tudatot most. Be pure in your approach to Krishna now. Legyetek tiszták abban, ahogy megközelítitek Krishnát most. Worship Krishna with your heart and soul now. A szívetekkel és a lelketekkel imádjátok Krishnát most. I thank you. It's 1 Köszönöm o'clock. nektek. We're on time. Pont időben vagyunk. And it's been wonderful being with you all. Nagyon jó volt veletek együtt lenni. Nothing better than the Bhagavatam. Semmi nincs jobb a Bhagavatamnál. So, as well as, so in the coming weeks and months, I don't know, we'll let everyone know when the next sessions will be. A következő hetekben, hónapokban majd fogom tudatni veletek, hogy mikor lesznek a következő előadások. I really thank everyone, especially those who have come here today. Szeretném mindannyiótoknak megköszönni, főleg akik elfáradtak ide a mai napon. And everyone online És mindenkinek, aki online nézi, who couldn't be here physically. és aki nem tudott fizikailag itt lenni. Please read, study the Bhagavatam. Kérlek benneteket, hogy olvassátok, tanulmányozzátok a You Bhagavatamot. can always tell when devotees are because they come back with questions. Mindig meg tudod mondani, hogy ki az, aki csinálja, mert hogyha valaki olvassa, tanulja, akkor kérdésekkel tér vissza. Because as you read the Bhagavatam, there are questions. Mert hogyha az ember olvassa a Bhagavatamot, akkor felmerülnek kérdések. It's not easy, Nem könnyű. and we all experience that. It's not easy. Mindannyian tapasztaltuk, mert nem könnyű. But the more you enter into it, the more a whole new world is opened up. De minél jobban belelépsz, vagy elmélyülsz benne, annál inkább egy új világ tárul föl előtted. And we come in touch with the spiritual reality, Mert hogy kapcsolatba kerülünk a lelki valósággal, with Krishna's world. Krishna világával. And it helps us to realize that this space that we find ourselves in now is not the reality. És segít megértenünk segít bennünket abban, hogy megértsük, hogy ez a valóság, amit valóságnak tekintünk, ez nem az. Don't take the illusion too seriously, Az illúziót ne vegyétek túl komolyan. especially when we understand the reality, then this illusion, not too. Főleg amikor az ember megérti a valóságot, akkor ez az illúzió But it only comes when we have Bhagavatam eyes. de ez csak akkor nyilvánul meg, hogyha Bhagavatam szemüvegre teszünk We szert. have to change our lenses, Ugye a lencséket ki kell cserélnünk. and we will have to put on the Bhagavatam glasses. És akkor Bhagavatam szemüveget kell magunkra venni. What is the process of that? You don't need an optician. Hogy milyennek a folyamata, nem kell látszerészhez menni, You need to sincerely approach Bhagavatam daily. hanem hogy naponta komolyan olvasni kell a Bhagavatamot, hogy meg kell közelíteni.
Granth Śrīmad-Bhāgavatam ki Jai. Shri Radhasham Sundar ki Jai. Shri Danitai Vijay Garanga ki Jai. Srila Prabhupada ki Jai. Srila Prabhupada Transcendental Book Distribution ki Srila Prabhupada Marathon 2024 ki Jai. Nittai Gaur Premanandi Hari Hari Bol. Ananda Caitanya Prabhu ki Gaura Bhakta Brinda ki Jai. Jai.